Na, hello, hello, ez már az lesz. Feri megnézte a dolgot, úgyhogy... És akkor ja, elérkezett az idő. Visszamegyünk szépen a ravnikai időkbe. Most már akkor harmadik alkalommal történik meg ez az elemzés. Így már lassan mondható állandó szakértőnek, Nagy Teferi Ferenc. Hello. Hello, sziasztok! Jó, hát szerintem kezdjünk is bele ebbe a dologba, hogy mi is fog itt történni. Na, Guilds of Ravnica, ez biztos, hogy ez fog történni. Az egeremet azt közben látni fogjátok, mert ez így van. És közben eltűnik a kép valamiért. Jó, mindjárt, egy pillanat. Picit technical difficulty. Na. Nem. Na, szóval. Úristen. Várja, Feri, mert összekeveredtek a dolgok. Úristen, mi történik? Mi történik? Szóval, a Ravnica, most jön a Guilds of Ravnica kiegészítő, ami a harmadik lesz, ugye? Ezelőtt volt a Ravnica City of Guilds blokk, mint ugye az első Ravnica blokk, utána volt még egy Ravnica blokk, és most jön a harmadik. Feri, te, ha jól tudom, játszottál mind a három alatt. Igen, ez a Magicnek egy ilyen kicsit gótikus kiadásai, vagy kiadása, mert hozzájuk tartoznak a híres neves Shocklandek, amik miatt ez a Ravnica nevű létség, vagy hát így, vagy kiadásnak is nevezhetjük, ez általában elég gyorsan hát, ismerté válik a játékosok körében. Amúgy ezek a kiadások, ezek szerintem mindig is érdekes és jó kiadások voltak. Nem pusztán azért, mert hogy ezeket a Shocklandeket tartalmazzák, vagy tartalmazták ki különböző felosztásokban, hanem ilyen színes témák mindegyik, vagy minden esetben ilyen úgynevezett guildok küzdenek, vagy versengenek egymással, és ez miatt a színkavalkád miatt általában a metagémet is ezek a kiadások átalakítják egy ilyen színes, szagos, midrange, vagy hát sokkal inkább játék skill intenzívebb formátummá. Azt nyilvánvalóan még most nem tudjuk pontosan, hogy a Type 2 környezet hogyan fog alakulni, de én általában a korábbi tapasztalatom alapján azt tudom mondani, hogy amikor ilyen sokszínű és erős kártyák kerülnek a kártpoolba, akkor ezek általában megtámogatva ugye sok lendekkel, meg adja Isten még gétekkel is, meg még egy dupla fölciklussal, ami még ugye az X-alan blokkban benne van. Ezek azért sejtetik, hogy lehet több színnel majd játszani bátran, vagy akár több mint kettővel is. És ezzel egy kicsit ugye most a monozöld, monored, monowhite, monoblue témáktól ez egy kicsit eltávolodunk, de ez nem jelenti azt, hogy ezek a deckek nem fognak megmaradni, vagy nem lesznek továbbra is játszhatóak. Jó. Röviden ennyi. Oké, menjünk egy kicsit akkor tovább Ravnica világába. Azt mondja, hogy megint eltűnik a képernyő, zseniális. Valamiért nem szereti. Nem szereti ezt a dolgot, amit létrehoztam. Konkrétan folyamatosan hisztizik az OBS. És egy pillanat. De Feri, de te ezt látod, hogy én váltogatok, ugye? Én látom. Jó, na, megérkezett a képernyőkép. Igen, szóval Ravnikán belül 10 sokat gépben. Készült ezzel szó. Egyébként tényleg nagyon sokat beleöltem, nagyon sok időt. Anita is tudja tanúsítani. Szerintem egy 3 órát beleöltem ebbe a dologba összesen. Na, mindegy. A lényeg az, hogy Ravnikán belül 10 guild van. Az Azorius, az Orzov, a Dimir, az Izzet, a Ragdos, a Golgari, a Grul, a Boros, a Szereznya és a Simic. Most mi nem fogjuk látni ebben a kiadásban csak a Dimirt, az Izzetet, a Golgarit, a Borost, illetve a Szereznyát.
valószínűleg a következő kiadásban lesz benne a Mardékült Guild. Az előző... Mi volt? Ez az előző blogban is így történt. Hogy... Hát hasonlóan történt. Más volt valami okból akkor a gildeknek a csoportosítása, de hát az első Ravnica blogban három kiadása volt felosztva, a következőben pedig tulajdonképpen kettő kiadás alatt kijöttek a 10 guildhez tartozó lapok. És utána a Dragon's Maze az már egy ilyen speciálisabb, mindenfélét tartalmazó kiadás volt. Hát a Dragon's Maze az egy elég rossz kiadás volt. Jó, mindegy, ez nem is ez a téma. Na, és azon felül, hogy jön ez az új kiegészítő, mi lesz még? Rotáció. Ugye? Tehát, hogy ez meg fog történni. 5-én kerül be papíron. Hangsúlyozom, hogy papíron, mert mint kiderült Arénán, illetve Magic Online, mert holnap elérhetőek lesznek a dominária standardek, hogyha dominária... A Guilds of Ravnica standardek, hogyha minden igaz, és tehát mi lesz benne a rotációban? Kaladesh, Aetherre volt, Amonkhet, Hour of Devastation. És ami marad, az az Ixalan, a Rivals of Ixalan, a Dominaria, a Corset 2019, illetve a Guilds of Ravnica. Hogyha megnézzük a mostani standard deckeket, akkor a nagyon nagy részét alkotják azok a lapok, amik most rotálnak. Feri, szerinted teljes metaség lesz, vagy valami marad? Hát elég releváns metaség lesz, mert a Kaladesh blokknak nagyon-nagyon erőteljes, meghatározó szerepe volt nagyon sok deckben, és nagyon sok kulcslap volt, ami most már nem lesz. Ugye az energy témát azt már korábban lekeverték, úgymond egy-két bannolással, mert annyira domináns volt, és annyira erős. De ettől függetlenül ugye a Womad Courier, a Chandra, a Kék Gear Hulk, nem sorolom fel az összes, a Heart of Kirán, nem sorolom fel az összes lapot, ami nagyon domináns, meghatározó volt standardon, azok eltűnnek. Hát az Amonkhet az már kevésbé volt jó blokk szerintem, mint az előző, vagy hát így, mármint egy erő, egy ilyen relevancia szempontjából. Hát a Hazoret is mennyik. Nem, meg a Godoktól fogunk elbúcsúzni, hát ami azt is jelenti, hogy egy bizonyos deck típusok innentől kezdve vagy teljesen átalakulnak, vagy módosulnak. Mondok egy példát, hogy például ez a Monored deck, ez így a prémium lapjainak a jelentős részét elveszíti, az egész decket, megmarad egy-két erős hírmondó, és mit tudom, milyen lehet, hogy átalakul majd egy goblin decké a Monored, és goblinokat fogsz pörgetni, és más téma lesz egy kicsit, nem lesznek benne annyira a value cardok, helyette lesz benne, nem tudom én, több ilyen szinergia, vagy az is lehet, hogy nem is Monored lesz, hanem mondjuk boros agro lesz, és akkor ez meg megint egy másik történet. Szóval igen, az Ixalan és a Rivals of Ixalan azok ilyen tribal kiadások voltak, de most egyelőre nem nagyon találkoztunk kalózdekkel, meg dinódekkel, meg ilyen merfogdekkel se, de amiket így vártunk, hogy majd ilyenek lesznek, azok nem nagyon. Látok vámpírokkal játszó játékosokat időnként így az FNM-eken, akik szeretnek fekete-fehér vámpírokkal küzdeni, de ezek nem voltak tier 1-es deckek eddig. Aztán majd most lehet, hogy kialakul majd valami ezekből. Hát a Dominária az pedig speciális úgy önmagában, nagyon sok erős lap volt benne, vagy több pontosabban, és hát már meglátjuk, hogy ez majd mit eredményez. Oké. Kapunk új ability-ket is. Ha minden igaz, és akarja a számítógép istenség. Na igen, kapunk új ability-ket. Csak 4-es sorolt, 5 ability van, tehát mind az 5 guildre van egy-egy jellemző ability, viszont az egyik az egy régi ability. Tehát, hogy az most már a harmadik szetten keresztül kapja meg konkrétan a szeleznye ugyanazt a kombó képességet.
Az nem új ability, nem is írtam föl, mert most nem azt mondom, hogy fölösleges, meg nem fölösleges, de az viszonylag egy egyszerű ability. Annyit helyesbítenék, azt én tovább rosszul mondtam, de hát, hogy a konvók tényleg már egy korábbi meglévő ability, és az első Ravnica kiadásban kaptuk ezt meg, viszont a második Ravnica blogban egy populét nevű képesség volt ennek végül, most mégiscsak utána néztem, és Jézusom, ettől függetlenül nem volt túl jelentős, maximum draftokon vagy szildekeken, azon kívül soha az életben nem használtuk azt a képességet, és így ezért én is teljesen elfelejtettem, hogy ez igazából az a populét nevű csoda volt. De a konvók az talán az egyetlen olyan ilyen visszatérő és meghatározó képesség, amiről majd többet is beszélünk. És most nem írtuk ki még egyszer, hogy mi a kombók. És akkor van egy mentorunk, ami azt jelenti, hogyha a lény elmegy támadni, rak egy plusz egy countert a kijelölt támadó lényre, ami kisebb powerű. Kombók egy korszetbe volt benne, másodszor ezt megkaptuk itt chatbe. Köszönjük a kiegészítést. Szóval a konvók egy korszetbe volt benne másodszor. Csak hogy tud, Feri. Jó, oké, de most a Ravnica... Jó, most a Ravnica ezért. Viszontatában mondtam, hogy ott csak. Szóval a mentor az a boros guildre lesz jellemző. Mit gondolsz a képességről? Limited, illetve constructed szempontból melyiken lehet erős? Vagy erős egyáltalán? Hát akkor itt majd meg is ragadom az alkalmat, hogy egy-két korábbi Ravnica guide képességgel összehasonlítsam, de szerintem ez limiteden mindig, vagy ott érdekes lesz, és a constructed használatossága pedig majd meg kell nézni, hogy ez a goblin főnök ez játszott lesz-e, és akkor az ott így jelenteni fog-e valamit, illetve hogy tényleg elmegyünk-e ilyen boros agrodekek irányába, ahol jó mentoros lapokat, vagy ilyen olcsóbb mentoros lapokat lehet relevánsan játszani. Én elgondolom őszintén, hogy nem érzem annyira benne a constructed erőt, amik ilyen erős mentoros lapok, azok ilyen nagy manakóztóak, mármint egy ilyen limited bomba mentoros lapok, azok ilyen nagyobb, egy-két ilyen nagyobb kosztút láttam, de a kisebbek azoknak nagyobb esélye van bekerülni esetleg Type 2 dekkekbe. Tehát ezek a boros képességek még korábban is ugye olyanok voltak, hogy volt egy Radiance nevű képességünk, meg egy Battalion nevű képességünk, és hát a Radiance egy kicsit eltért, mert az azt állította, hogy ha megcéloztál egy lényt egy Radiance-es spellel, akkor az összes olyan színűre kifejtette a hatását, amilyen a megcélzott lény volt. Ilyen color share-es ability volt, viszont a Battalion az ilyen egészen hasonlatos ilyen combat ability volt, csak itt is ugye akkor történik valami, hogyha támadsz egy lényel, amire rá tudsz rakni jelzőt, ott pedig két másik lényen kellett támadni a támadó Battalionos lényen kívül, hogy kifejtse a hatást. Én nem vagyok annyira nagy boros mágus, hogy nem volt túl sok constructed tapasztalatom korábban, hogy ezek jók ezek a képesség. Egyébként a Battalion szerintem még annó használták, de hát arra voltak. Legion Loyalist használt, az volt az egyetlen Battalion-es lap körülbelül. Volt egy Frontline Medic nevű lap is, ami releváns volt ezekben a nagyon agró deckekben, és az is triggerelt, úgyhogy lehet belőle valami, sort of. Oké, menjünk akkor a következőre. Legyen mondjuk jobbra a Survey, nem tudom, hogy kell kimondani. Szóval ez look at the topics guys if your library put them any order. Na, elkezdem újra. Then put any number of them into your graveyard and there is the top of your library in any order. Ez egy eléggé hasonló a scry képességhez. Viszont itt nem tudod a decknek az aljára letenni a lapokat, cserébe a graveyardodba meg tudod pakolni. Elég érdekes maga a képesség, vagyis hát ez az ability, és jelenleg még a rotációs kép van kint. What? Ez nem lehet. Jézusom. Köszi. Szóval, ja. Na igen, bocsánat, kicsit belezavarodtam. Szóval,
jelenlegi vannak olyan lapok, bocsánat, vannak olyan lapok, amik nézik a grave-et, hogy milyen lapok vannak benne. Lehet jó ez az ability, constructed, limited szempontból, Feri, melyik? Hát én ezzel a képességek kapcsolatban inkább a Scry-jal hasonlítanám össze, meg emelném ki. Szerintem abban elég sok mindenki egyet ért, hogy a Scry az egy jó képesség, de hát Scry-os lapokat játszunk Eternal formátumon mindig, amikor játszottunk vele, amikor tehettük, és mindig jó képesség volt. Ez most, hogy temetőbe kerülhetnek bizonyos lapok, ez olyan sokat nem ront én szerintem a Scry-on, de hát az maga lényeg, hogy további deck manipulációt hajthatsz végre. Az a különbség, hogy hova kerülnek a lapok, sőt, sok esetben még ez előny is lehet, hogy berakhatsz a temetőbe bizonyos kártyákat, ahelyett, hogy a pakli aljára tennéd. Jó, lehet tovább gondolni, hogy mit tudom én, nem akarsz, mit tudom én, modernen, vagy akárhol máshol olyan lapokat berakni temetődbe, amik esetleg a deckedben még kellenek, de önmagában ez nincs annyira messze, én szerintem, de a Scry-tól mint amire gondolom. Ja, oké, menjünk is a következőre. Endergrowth lap csinál X dolgot, amennyi lényed van a graveyardodban. Van erre egy nagyon jó példa, ezt egy kicsit furcsa maga nélkül, lap nélkül elmagyarázni, de ez szerintem mind limiteden, mind constructeden nagyon jó képesség. Igen, de hogyha mondjuk összevetted egy dredge-el például, jó, vagy dredge-el, akár a másik korábbival a scavenge-el, ami a golgári képességek voltak, akkor már nem annyira érzed erősnek, mondjuk a dredge az egy picit overpowered képesség, nyilván, de ez a scavenge is igazából ilyen lapelőn gyanús, vagy ilyen olyan dolog volt, hogy meghalt a lényed után, a temetőből még visszaraktál jelzőket másik lényre. Itt nekem ezzel, az mellett, hogy biztos, hogy lesz rá majd deck, meg majd erőlködnek ezzel, hogy temetőt megtöltöm, ilyen stitchers, supplier, meg stb. Csomó minden lapon, ami ezt feedeli. Ezzel a képessége az a gond, hogy ez eléggé szituációs, de hát ez ha nincs elég, tehát hogyha nem nincs elég lény a temetőbe, akkor nem csinálnak semmit ezek a lapok eleinte, de hát, hogy muszáj tematikus deckben játszani őket, mert egyébként ugyan magukban nem erősek. Mondjuk egy szörvejedes lap azt pedig mindig csinálja azt, hogy megnézeketed a decktetőn levő földeket, az belakad őket a temetőbe, és nem húzod föl őket. Jó, de a dredge is olyan volt, hogy decket kellett köré építeni, tehát a dredge sem működött önmagában. Hát jó, de a dredge-nél egy lény bekerült, a dredge-es lény a temetőbe, akkor utána egyszerűen visszavetted a kezedbe, és utána megint kiraktad, és akkor ez így jó. Ez a képesség, ez valószínűleg egy szinergiadekben erős lesz, ahogy mondtad, de önmagában viszont nagyon szituációs szerintem. Jó, és akkor az Izzet guildre jellemző képesség, Jumpstart az ability-nek a neve, és azt csinálja, hogy you may cast this card from your graveyard by discarding a card in additional cost to paying its other cost, then exile this card. Tehát az adott lapnak kifizeted a mana költségét, plusz dobsz neki egy lapot, és akkor ki tudod játszani ezt a lapot, ami a temetődben van. Utána ezt a lapot ki kell exile-olni. Láttunk már ilyen képességet, azt úgy hívtuk, hogy flashback. A flashback erős, és szerintem ez is erős. Feri? Így van. A flashback az nagyon erős képesség volt szintén annak idején, és ez egy ilyen gyengített flashback, mert a flashbacknél egyszerűen csak... Pontosabban azt gondolom, hogy az, hogy dobni kell egy lapot, az nagyobb hátrány, mint mondjuk az, hogy a flashback kártyáknál sok esetben drágábban flashbackelted, sőt, tehát legtöbbször drágábban flashbackelted, mint amennyi az eredeti költsége volt. De ez mindenképp erős lapképesség, na de hát ez, hogy még egyszer kijátszhatsz egy spellt, ez mindig jó. Ez ugyanúgy mindig univerzálisan működik, mint mondjuk a szörvel is. Meg mint már a kombók is igazából. Tehát, hogy
A boros meg a golgári azok szituációsabbak, ezek meg ilyen univerzálisabbak. De ez mellett szerintem talán ez a legerősebb. Talán ez egyik legerősebb, igen. Jó, és akkor azt hiszem a következő kép az már lap lesz, úgyhogy mindenféleképpen el fogom azt mondani, hogy nem az összes lapot fogjuk megnézni, mert az végtelen idő, és ez is amúgy is végtelen idő lesz. Cserébe kiemeltünk egy-két lapot, mind constructed, mind limited szempontból, hogy mi az, amire érdemes figyelni, vagy mi az, amire egyáltalán nem érdemes figyelni. Én direkt raktam bele olyan lapokat, amire, hogyha ránézel, és ú, de jó, és közben aztán pedig nem. Feri támogatta, hogy ezek ne legyenek benne, egyébként tényleg kapáltam ki, mint amit írtál. Jó, kezdjük is el! Következő lap, Bounty Agent, 2x2x2 Vigilance, Tepre Sacrifice Bounty Agent, Destroy Target, Legendary Permanent, That's an Artifact, Creature, Enchantment. Humán. Igen, hát le lehet leszedni egy Planeswalkert itt, ennél alapnál a legfontosabb. Nem tudsz vele leszedni, mert Artifact, Creature, or Enchantment. Vagyis, de pontosabban azt nem tudsz vele leszedni Planeswalkert, azt akartam mondani, csak nem az kimaradt. Hát nézd, ez egy szolíd humán, akinek van egy értékelhető addicionális képessége. A humán szót ezt ma még többször ki fogom emelni, mert van modellen egy humán deck, és biztos, hogy kerülhetnek be addicionális lapok adott esetben a legváratlanabb pillanatokban és legváratlanabb kiadásokból is. Hát szerintem ez egy játszható kis lap, nem egy extra kasztis kártya, de nem látok benne, mert a 2x2 Vigilance az úgy önmagában nem annyira nagyon erős stat, de... A képesség az abban a szempontból lehet releváns, hogy ugye benn maradt a Dominária kiegészítés, a Domináriában egész sok legendet adtak ki. Ebbe talán még lehet egy kis játék, hogyha fajsos lesz a Dominária kiegészítő, akkor ez egy potenciálisan jó, hát nem azt mondom, hogy main deck lap, de side-ba, hogyha tényleg játszani fogják a domináriás legendeket, akkor ez hát belefér. Igen, meg azért Ravnikában is vannak legendás lények, meg cuccok, úgyhogy... Igen. Jó, szerinted... Limiteden, szerintem én annyira limiteden nem, constructeden látok benne potenciált. Egyébként valószínűleg hogyha limited deckbe fehérrel és valamivel játszom, akkor egy kettes dropnak ez azért elfér egy 23 lobbe, ez bőven belefér, mert miért ne férne bele? Lehet, hogy hátránya nincsen, Vigilance az egy elég jó kis képesség, és hogyha van egy olyan pillanat, hogy tudod használni a képességet, akkor meg aztán pláne jó. Szóval igen, szerintem ez a bőven játszható ott is. Ez a tipikusan Grizzly Bear with an Upside. Grizzly Bear with an Upside, de a kettes drop. Two drop with some upsides. Oké, na menjünk tovább. 3-ér Citywide Bust. Sorcery, Destroy Creatures with Toughness 4 or Greater. Ez egy limited All-Star kártya szerintem. Feri, szerinted? Tehát limited hát, kellene egy jobb lap? Itt ebben nem nagyon fogok szerintem beleszólni, mert ez például egyik lap, amit ugye te javasoltál, ami nem probléma, mert mégiscsak egy tömeges lényleszedés. Ezeknek a lapoknak van ezt egy fekete párja is, ami meg majd kicsiket öl. Akkor lehet igazából majd értékített mondani fölött, amikor majd látjuk a limited formátumokon, hogy mely guide-ok erősek, mely guide-ok gyengébbek, és azoknál is mik a játszható, meg nem játszható kártyák. Akkor megmondom csak... őszintén, hogy nagyon sok esetben játszunk olyan lényekkel limiteden, meg drafton, meg ilyen formátumokon, tehát hogy olcsó droppok, 3-as, 4-es droppok, és ezeknek a droppoknak sokszor nem, tehát hogy már lehet 4-es toughness-ük, de ritkán van, és vannak a deckben ilyen finisher lapok, vagy ilyen erősebb bombák, amiket ez nyilván megöl. De megkockáztatom, hogy ezt nem, tehát lehet, hogy inkább side-ba játszanám sok esetben, sok deck ellen.
Ha azt látom, hogy nagy zöld kukacokkal jön az ellenfél, akkor berakom. Ha azt látom, hogy ilyen kis, tudom én, izzett, grindy deck és flyerek, vagy ilyen olcsóbb, ilyen grindy kicsőrök vannak, akkor lehet, hogy nem sok mindent csinál. Nekem ez a véleményem erről alapul. Haló? Na, úristen. Bocsánat, közben én nem kapcsoltam vissza a mikrofonomat. Na, tehát hogy így nyugi, nyugi, nem ment el a hang. Na, szóval Conclave Tribunál 4 érencsön ment, konvókos, és Exile Target permanens, ameddig a Conclave Tribunál a Battlefield-en van. Feri, mit gondolsz erről a kártyáról, illetve miért írtad föl? Hát itt akkor lehetne egy kicsit a konvókról beszélnünk, ami egy igazán jó kis lapképesség, mert mana costot csökkent, és mindent, ami alternatív módon mana costot csökkent a Magicben, az jó dolog. Más esetekben ez nyilván lényegesebb, itt most kevésbé, de hát ez az a kártya, amire én azt mondanám, hogy limiteden mindig minden körülmények között játszok vele. Hogyha fehérrel játszom, és van ilyenem, vagy tudok ilyet draftolni, vagy bontani, mert bármit megold, és szerintem Constructed-en is játszható lesz bőven. Úgyhogy ez egy... Oké. Ez egy jó kártya. Jó, menjük a következő lapra. Dawn of Hope 2-ért Enchantment. Amikor gyógyulsz, akkor fizethetsz 2-t és húzol egy lapot. Egyébként meg 4-ért csinál egy 1/1-es fehér soldier tokent lifelinkkel. Hova gondoltad? Limited or constructed? Hát a limited deckemben az ilyen mana sinker lapokat, azokat be lehet tenni. Hogyha tudsz rá valamilyen szinergiát draftolni, akkor pláne, akkor még lapokat is húzol vele. Viszont az, hogy ezt majd konstantiden kitalálják-e valamilyen deckbe, és játszanak-e vele, azt én most ebben a pillanatban nem tudom megmondani, de tipikusan olyan lap, hogy hát nem tűnik a nagyon meghatározónak vagy erősnek, de ezt, hogy csinálok a tokent, meg majd még húzok is lapokat esetleg, hogyha majd azok a tokenek ütnek, vagy nem tudom, ezek ilyen grindy deckbe valamikor később. Én most egyelőre nagyon a helyét nem látom ennek a lapnak így constructeden, de limiteden szerintem lehet vele játszani szintén. Oké. Na, megérkeztünk az első mythichez. Divine Visitation, 5 ér Enchantment, nagyon jól kezdődik. Ha egy vagy több token a battlefieldedre érkezne, akkor inkább kicserélj őket 4/4-es angyal tokenekre, flyinggal, vigilance-szel. Bomba. Tehát ez a maximális bomba, mind limitedre, mind szerintem, hát constructedre is lehet igazából bomba. Gondolom ezért írtad föl ezt a kártyát. Hát a leginkább azért írtam föl, hogy erről mondj majd te valamit. Erről mondjak én valamit? Jó. Igen. És ezt elmondtad. Ez a képesség, ez így amit olvasunk ezen a lapon, az nyilván elég erős, mert az. Jó. Az, hogy 4/4-es angyalokat pakolsz be, mit tudom, 1/1-es tokenek helyett, az azért... Hát az azért mekkora érzés lecserélni mondjuk a Saprolin tokenjeidet 4/4-es angyalokra, instantba. Sigil of the Empty Throne nevű lap jut eszembe egyébként most így hirtelen. Igen, de az rosszabb volt, mint ez. 4/4-es angyal tokeneket csinál, bizonyos eseményben következtekor. Ez is valami hasonlót csinál. Igen, nyilván ha hasonló szót, azt talán kell húzni. De ugye az fontos, hogy 5 manáig kijátszol egy kártyát, ami önmagában még semmit nem csinál, majd utána, hogyha egyéb dolgok történnek, akkor viszont nagyon erős dolgot csinál.
Na hát ez megint az a Mythic Rare, aminek majd, amit majd, aminek, amit majd amit decket kell köré építeni igazából. És akkor okay. Nagyon erős lehet, igen. Na, de Light ha of nem the lesz Legion. Ilyen, de hogyha nem lesz ilyen, ilyen esemény sor, hogy decket építenek köré, és nem lesz jó az a deck, akkor viszont... Hát akkor Crap Rare, vagy Crap Mythic. Akkor viszont elmúlunk, igen, akkor nem lesz ilyen kártya annyira. Na, de nézzük a következő Crap Rare-t, Constructed szempontból, Limited szempontból, meg egy igazi bombát. Light of the Legion, 6-5x5 angyal, flying, mentoros képességgel, és amikor meghal, minden egyes fehér lényre pakol egy +1/+1 jelzőt. Na hát igen, ez a limited bomba, és ezt mondtam, hogy, hogy itt van rajta a mentor képesség, ez bárkire fog, amikor támad, akkor nehéz lesz neki nem osztani ki azt a countert, mert hogy lesznek 5x5-ösnél kisebb lényeid is azért, amik esetleg támadhatsz. Esetleg. Még a, még a, még a, még a harmadik képessége is jó, de ugyanakkor meg nem constructed lap. Hát, hát ott a lájra, tehát egész konkrétan... Akkor vannak jobb kártyák, igen. Úgyhogy erről ennyit elég is beszélni. Na. A következő lap, amit beraktam, az a Rock Charger, ez egy UC, méghozzá egy 3-ért 1x3-as flyingos lap, és amikor ez a lap elmegy ütni, akkor célpont lény kap flyingot. Miért raktam be ezt a kártyát? Azért, mert iszonyat erős ez a képesség limiteden. Nyertem már ezért draftot, Feri? Vagy akár miatt? Hát a Pegasus Charger-rel már, vagy ez a Pegasus-sal, aki pontosan, ugyanezt pontosan, és ez az feljött, nagyon jó. Pegasus Corsair pedig inkább common volt, itt pedig már UC slotom van ez a lap. Elég erős kis upgrade. Úgyhogy kevesebb ilyet fogunk látni. Szerintem, hogyha meglátjátok ezt, akkor így bele lehet rakni a deckbe, hogyha fehérre játszatok. Iszonyat erős ez a képesség. Igen, annyi a különbség, hogy most ugye a színek kavalkádja miatt, amit hát még többször kiemelünk majd ma, az, nyilván a színek specialhetősége, meg játszhatósága az könnyebb lesz, úgyhogy lehet ilyen mindig minden körülmények között játszani. Na, és Venerated Loxodon. Visszatérnek a Loxodonok. 5-ér, 4x4, kombók. Enter the battlefield, +1/+1 counter, minden olyan lényre, ami benne volt a kombókban. Limiteden Isten császár, egyértelműen körülbelül, Constructedre. Na hát itt ezzel a klappal kapcsolatban az a közlemény, hogy ha raksz egy 1-es dropot, meg egy 2-es dropot, akkor ez harmadik kör 4x4, plusz a kis két darab kis dropodat még meghízlalja, ami, hát valljuk be eléggé, szerintem limiteden ez ilyen unbeatable kezdés, vagy nehezen, nagyon nehezen verhető kezdés, és függően attól, hogy milyen típusú agrodeckek lesznek constructeden, ez a konvókia miatt, meg ez mert a speciális konvókia miatt, vagy a képessége miatt, ez még lehet, hogy ott is majd bekerül. Nagyon, nagyon fontos, hogy ugye ennél, tehát a kombokban az az erős, hogy nem kell feltétlenül rossz ramp lényeket játszani mellette. Tehát, hogy nem az van, hogy egy lanovár elfet leraksz az első körbe, meg a második körbe, és akkor kikasztolod ezt a harmadik körbe, hanem leraksz egy normális egy droppot, egy normális két droppot, lerakod ezt, és azok kapnak +1/+1 jelzőt. Tehát igen, igazából... De ugye most az, amit mondtál, az se feltétlenül hangzik rosszul, hogy kiragsz egy Lanovar elfet, aztán utána még egyet, aztán utána meg egy ilyet, egy ilyen zöld-fehér, valamilyen nem tudom milyen deckben. Majd, hát az is majd... upgrade-eli a Lanovar elfeket, ugye 2x2-esekké. Meg ki tudod rakni a harmadik körben, ó, most Lanovar elfekké is ki tudnád rakni, de ez, hogy ki tudod rakni egy per egyes valamilyen nem tudom milyen fehér lénye, meg egy 2-ér, 2x2-es másik fehér droppal után, az viszont szintén... Ez egy ilyen speciális lap szerintem, én erre tennék egy ilyen kis piros fejkelt, hogy hogyha jó lap lesz ebből. Oké. Na. És akkor jöhet is a kék, Chemister's Insight, 4-ér instant, draw 2 cards, jumpstart. Igen. Jumpstartot már elmondtuk, és ez majd...
ez majd egy ilyen Glimmer of the Genius pótlék lesz azoknak, akik majd Control Deckkel meg... Hieroglyphic Illumination, meg Hieroglyphic Illumination. Hát gyakorlatilag ennek a két lapnak a pótlására érkezett. Cserébe több lapot nézel meg vele, meg húzzol vele kvázi, mint ezekkel az előző kettővel. Úgyhogy a Glimmer azért, a Glimmerről tudjuk, hogy nagyon jó lap volt az előző control deckekben, és forrof volt, és mindenki játszott vele, aki control deckkel játszott, úgyhogy ezzel a Chemist's Insight-tal is ez hasonlóképpen fog történni. Benne van. Nem kell nagy jós tehetség hozzá szerintem. Disdainful Stroke reprint, ugye? 4-ér instant counter target spell with converted on a cost 4 or greater. Ezt te is kiemelted, meg én is kiemeltem. Mennyire fontos ez a counter reprint? Valószínűleg nem véletlenül rakták bele ebbe a kiadásba. Elég végignézni a lapokon, és lehet majd látni, hogy csomó olyan kulcslap lehet, vagy lesz, amit ez meg tud counterelni, és nem a Karnista ellentről beszélek feltétlen, de hát függetlenül most lehet, hogy amit mondtam, hogy így a midrange-esebb környezet, vagy ez a sokszínű környezet várható, és vannak négy manás erős lapok, majd később, vagy négy, vagy több manás erős lapok, és már most is vannak, lásd, ugye Teferi, vagy Lira, vagy bármi. Bármi, ami counterelhető. Szerintem ez még úgy egyébként, amit mondtál a fehér kártyánál, hogy limiteden játszanál vele, na hát én még adott esetben inkább ezzel játszanék limiteden, hogyha kékkel játszanék, mert meg fogsz tudni vele oldani kulcslapokat. Igen. Úgyhogy ne kerüljenek ki a játékba, és az fontos lett, de amúgy egy side opciónak mindenképp bekerülhet deckekbe. Oké, menjünk tovább. Dream Eater... Hát 6-ér, 4/3, Flash Flying. Amikor lejön a Battlefieldre, akkor Survey 4. Fogalmam sincs, hogy kell ezt kimondani. És amikor ez megtörténik, akkor banszolhatsz egy nonland permanenst. Tehát visszavetetheted a nonland permanenst az ellenfél kezébe. Te ezt kiemelted méghozzá azzal, hogy új Blue Titan. Gearhulk, igen. Na, tehát, hogy ez erről sem szerintem annyira nem érdemes belemélyülni. Alapvetően, amikor egy lapra ráírnak 1, 2, 3, 4 darab képességet, és mythic rare, akkor már nagyon, nagyon messze nem vagyunk a potenciálisan erős laptól. Ugye itt ennek az összes képessége használható az, hogy flash, meg hogy flying, meg hogy akkor megold egy bármilyen permanenst, a non-land permanenst, ez úgy nem rossz. Okay. A Survival 4 az úgy az nagyjából azt jelenti, hogy a következő húzásod az jó eséllyel jó lesz, tehát hogy ez egy nagyon erős deck manipuláció. Ami a hátrány, hogy ez a per 3-as... Hát ez borzasztó. Ez egy nulladék. Jó, de ezt most tehát ezt megcsinálják ezt a lapot, mondjuk, mint tudom én most mondani, 4/5-ösre, ugyanezekkel, ugyanerre ráírva, hát akkor meg... Hát akkor meg egy broken shit. Igen. A Gearhulk az nem repült, volt 5/6-os, meg flashes volt, meg még artifact, tehát hogy szóval volt és kiátszhattál még egy spellt, az egy nagyon erős képesség volt. Hát szerintem azért ez a... Hát, jó, már meglátjuk, majd az Ákos megint interjú valami ezzel a kártyával kapcsolatban, mit tudom, de... Itt van az Ákos, hogyha esetleg leírja a véleményet, akkor nagyon szívesen felolvasom. A per 3 az, attól félek egy picit, de amúgy ez lehet, hogy ilyen, mondom, ez ilyen, lehet, hogy új kék Gearhulk lesz ez a lap. Oké, okay. Na, következő lap, Drowner? Szóval Drowny Secrets, 2-ér Enchantment, Whenever you cluster Blue Spare, Target Player, Push the Top 2 Cards of their Library into the Graveyard. Bocsánat, közben egy kis közjáték. Ákos, szerintem 1-2 max lesz ebből játszva Constructed-en, de Gearhulk közelébe is nehezen ér. Ennyit válaszolt a Dream Eaterre. Okay. Szóval, mill stratégia. Amióta csinálunk ilyen lapelemzéseket, azóta minden egyes nyomorult kiadásból elmondjuk, hogy mill.
Mert minden kiadásban van ilyen random kártya, ami ezt csinálja, de viszont ha most megnyomogatod a képernyőt, akkor fel fog jönni egy csomó ilyen random kártya, ami... Tehát van hozzá kit? Töltettél egy Playing Scientist is, ami most már nem játszik majd annyira, de végül is bemutatni a millezést, azt jó vele. Nem, hogy, csak hogy így miről beszéltünk, tehát hogy így ezek a lapok, ezek így bent voltak standarden, és soha senki nem nyúlt hozzá. Igen, a Fake Sanity ez nem lesz, de lesz. Fake Sanity-re volt egy föllángolás egyébként. Hát volt, de ez így mindig volt, és így mindig ilyen tier 3, tier 4-es deck, mert így Goblin Chain Whirler akarom mondani, bármi. Nézd, a mostani Miltémánál az a fontos, hogy körülbelül olyasmi szintet kell elképzelni, mint van egy modern tier akárhányas deck, ami ilyen turbo mill, és vagy úgy néz ki, hogy lapokat húzunk mindannyian sokat, és ködölsz, és nincs combat damage, vagy volt erre korábban más kártya is, ami meg agresszívabban millesztetett, de hát, hogy valamelyik irányba el kell a témát tolni. Most olyan kártyák vannak, amik így, hát így millesztetnek egy kicsit, meg millesztgettetnek egy kicsit, de ködök is vannak, megint újból kettő, vagy továbbra is kettő, meg van kis time walk is azért, hogy ha valaki nagyon akar, akkor ezzel lehet brúvolni, hogy hát... Lehet vele erőlködni, az meg a kérdés, hogy mennyire érdekel. Lehet, hogy majd erőlködik vele valaki, kitalálják, kék-zöld, én a kék-zöld színkombinációt mondom erre, és ezeket ezt a végtelen sok millező kártyát berakna, azt megnézni, mi történik. Oké. Okay. Meg a time walkokat. Meg a time walkok. Következő kártya a Guide Summit. Vagyis hát Guild Summit. Három érenson ment, és újra lesznek gétre izgulós lapok. Szerintem én csak ezt az egyet raktam be, mert talán ez a legjobb közülük, ami gétre izgul. Amikor megérkezik a Battlefieldre ez a lap, eltepelhetsz any number gétet, amit irányítasz, és minden egyes ilyen gétér húzol egy lapot. És amikor egy gét leérkezik a Battlefieldre, akkor húzol egy lapot. Miért fontos ez limiteden? Azért, mert valószínűleg végtelen mennyiségű gated lesz a sealed poolodban. Vagy a draft poolodban, és vagy a draft fontos poolodban. Azoknak a játékosoknak mondom főként, akik még nem játszottak az előző Ravnica blokknál, vagy akár 13 évvel ezelőtt, a kettővel ezelőttinél, mert ott nem volt még, azt hiszem, nem tudom, ott voltak-e már gétek, nem voltak szerintem. Nem. Hát... De az lényeg, hogy draftokon szedsz géteket, mert kell a színes színstabilizálás. Majd látjuk, hogy négy kötött manás lapok. Hát nagyon magasan, legalábbis én magam nevében tudok beszélni, magasan pikkeled a géteket. Hát kell a színstabilizálás, és kiszeregeted ezeket a kártyákat. Most az más kérdés, az előző blogban még egész ilyen, konkrétan ilyen gate deck is volt, hogy csak gétek voltak benne, de akkor volt egy speciális föld hozzá, ami miatt az játszható volt. Hát, és ami miatt nyertél egész konkrétan. Ami miatt nyertél egész konkrétan, ha összegyűlt a 10 gate. Itt most ennél benne van ez megint, hogy így grindolhatsz. Én örülnék neki, jobban örültem volna, hogyha most ezt nem át sem néztem, de most ez ott teszem, hogy ha lenne valami kártya, amivel vissza tudnál venni a kezedbe földeket valahogy, valamiért, valamilyen engine kártya még ez mellé, akkor ez meg az, mondjuk erős lenne, vagy erősebb lenne. De ami miatt kivetted, az arra én is fölfigyeltem, és szerintem érdemes megemlíteni. Hogy most a gétek azok jók lehetnek. Na, Mission Briefing, két kötött kék, ugye? Sok kötött kékekről, sok kötött színről beszéltünk. Instant, Survey 2, then choose an instant or sorcery card in your graveyard. You may cast that Candy's turn. Tehát, hogy így kap flashbacket egy lény? Kap flashbacket egy instant vagy sorcery. Feri, téged melyik lapra emlékeztet ez? Hát ez Snapcaster Mage. Igen. De hogy azért a Snapcaster Mage az egy ennél néhány klasszisra jobb kártya, csak azért hoztuk ezt föl, meg mutattuk be, hogy akkor itt van egy ilyen lapformába öntött Snapcaster képesség, és akkor még van egy szörvel kettő hozzá,
whatever. Jó, hát majd meglátjuk, hogy most ezt a lapot, hát hogy most elképzelek egy control decket, mi van benne, a laphúzás, counterek, még több laphúzás, még több counter, megoldó kártyák, de még esetleg board megoldó kártyák, meg valami planeswalker, vagy valami lény, amivel nyersz. Igen, hogy igen. Most ez kell-e bele, vagy mennyi ilyen deckekbe, azt már nem tudom. Igen, tehát a Snapcaster Mage-ben az volt az erős, hogy az éppen említett meg lény, amivel nyersz, abban benne volt a Snapcaster Mage is elég vastagon. Van ott illetve a benne is van. Printed ever, igen, a Snapcaster Mage, igen. Szóval az mondjuk most azt úgy, mindegy, az így van itt ilyen példának. Ez a mission briefing, ez csak ilyen megemlítés alapon, hogy így láthat constructed play-t, szerintem egy-kettő benne lesz majd a control deckekbe. Valószínűleg úgy lesz, hogy így kijön a Ravnica, mindenki négyet fog játszani, aztán lesz limitálva egyre kettőre, mert annyira egyébként szituációs a kártya. Tehát, hogy annyira nem jó, mint amennyinek kinéz. Nem annyira jó, mint egy Snapcaster Mage. Inkább így mondom. De hasznos kártya. Oké. Én az utolsó vagyok egy kicsit, én nem annyira hasonlítanám velő össze. Az egyik az egy ilyen játható, meg nagyon erős lap, ez meg majd meglátjuk, hogy mi lesz vele majd. Oké. A következő lapot is én raktam bele még hozzá limited szempontból. Ez a Murmuring Mystic. Dead Choose. Igen. Bocsánat, közben így. Chat is olvasva lett. Szóval Murmuring Mystic 4-ért Human Wizard, amikor kasztolsz egy instantot vagy sorcery-t, kapsz egy 1/1-es kék madár tokent, madár illúzió tokent flyingosat, 1/5-ös ez a lap. Miért raktam bele ezt limited szempontjából? Szerintem limited ez egy elég erős lapnak nézhet ki. Konkrétan abból csinál tokeneket, hogy te így nem tudom, varázsolsz valamit. Feri, neked mi a véleményed erről? Lehet-e köré decket építeni? Értem az okát, hogy ez egy ilyen token. Szóval értem, hogy miért tetted bele a streambe, de szóval az is egyetértek, hogy bizonyos deckekben ez majd tök jó lesz. Az, hogy perőtös, az pont azért jó, mert nehéz megoldani, és ezt a vejjút, amit... Hát végtelen nehéz megoldani. Amit említettél, azt meg fogja szépen termelni. Valószínűleg még jól is blokkol majd, ez majd szerintem ki fog derülni, hogy elég sok mindent meg fog blokkolni. De hát nyilván nem egy, most annyira sokat nem érdemes róla beszélni. Jó dolgot csinál, és az izzet, az sok spellt fog kijátszani. Nem tudom majd, hogy az Azorius, meg a egyéb más kék új gárdok milyenek lesznek. Az izet az biztos, hogy spellcentrikus, meg azért a Dimir is, szóval bármelyikben jó ez, jó lehet. Jó, oké. Na, közben kiderült, hogy amint megmozgatom az egeremet, eltűnik a kép, tehát hogy átmegy egy másikra. Úgyhogy így sokkal izgalmasabb az egész, úgyhogy nem mozgatom az egeremet. A következő laptörtem, amit nem fog megblokkolni a Murmuring Mystic, a Narkomébát. Nem fogja megblokkolni, de ugye ezt csak azért tettük bele, hogy integessünk a dredge játékosoknak, meg akik szeretik ezt a szeretnek ezzel játszani, hogy itt van. Be lehet szerezni 200 forint plusz 300 helyett. És majd, hogyha valami nagyon, lehet, hogyha majd valami nagyon-nagyon elvetemült, Type 2-es ilyen underneath, meg surveyor paklik lesznek, akkor még lehet, hogy még itt is valaki majd berakosgatja, hogy akkor és használja a képességét. Jó, attól függetlenül nem olyan szép, mint a Future Sight-os, úgyhogy ne ezt vegyétek meg egyébként. Na, quasi duplikét, a háromalás sorcery lap, ami lekopiz egy lényt, amit irányítasz, és jumpstartos. Uh-huh. Ez egy iszonyat erős limited bomba. Tehát, hogy egy, kiraksz egy akármilyen lényt, lekopizod, és akkor utána a következő körben még egyszer lekopizod. Tehát ez iszonyat kretén ez a kártya. Nem hiszem, hogy standarden fog látni play-t, de constructed ez egy nagyon erős. Tehát a copy az egyébként is erős képesség, szerintem limiteden. Tehát, hogy így... Nem vitatkozom, constructeden tény, hogy nem annyira látom egyelőre a helyét. Ez meg, hogy így benne van ez a lapelőny.
a pölöny faktor is, meg valami kulcslényt lemásolsz, egy flyet, vagy kétszer lemásolsz, szóval ebben van potenciál, igen. Szóval, ha bárki bont ilyet, és elgondolkodik rajta, hogy nem játszik vele, és játszik kékkel, akkor az rakja bele. Mindenféleképpen. Na, és a következő, Sinister Sabotage, 3 ér, Counter Target Spell, Surveil 1. Feri? Erre azt írtam neked, hogy a Dissolve az mindig four of must have, must play counter volt, annak idején, amikor Dissolve-ot játszottunk, ez meg erre ugyanezt tudom mondani. Itt ugyanez a helyzet, mint a Glimmer versus új lapúzása volt, hogy itt van nekünk ez az új Dissolve, ami jó hát, lesz ami a pont. Van, hát most így... Hát, hogy pont. Szerintem ennyi. Majdnem ugyanaz van ráírva, csak itt a grave-be rakod a lapot, amit nézel, nem pedig a pakliójára. Ennyi. Egy hard counter, kis deck manipuláció. Teljesen jó. El is érkezünk a feketéhez. Blood Operative 3-ért, 3/1 lifelink. Amikor enter a battlefieldre, exile target creature from graveyard. Tehát ő graveyard sajátodból is. És amikor surveillance, és a Blood Operative a graveyardodban van, fizethetsz 3 életet, ha ezt megcsinálod, akkor visszaveheted a Blood Operative-et a kezedbe. Feri, van ötletet, hogy miért írtam bele ezt a lapot? Mert hogy szeret sok lapról beszélni, meg hogy ritka, meg hogy bármi. Azért raktam bele, hogy annyi minden rá van írva, és azt hiszi, hogy az ember ez annyira jó, mert hogy visszajön a kezedbe, és igzálj meg, hú de fasza, és így visszajön meg, mit tudom. Nem, ez a lap ez egy fos. Tehát, hogy így, ha meglátjátok, kerüljétek el. Igen, én nem érzem ebbe a... Szóval minden kiadásba szeretnek berakni egy ilyen visszajárós lényt, ami de, valahogy... Igen, és az ez a baj, ez... hogy nagyon kevés olyan lap van, amit beleraknak ilyen visszajárós lap, aminek jók a feltételei. Tehát, hogy itt konkrétan 3 feltételnek kell megfelelnie annak, hogy visszajön egyáltalán a kezedbe a lap. Jó, így van, illetve az annyi a fontos viszont, hogy ez az Exile Target Card, ez most így a Jumpstart miatt lehető jelentősége, el lehet vele kerülni bizonyos dolgokat, amit nem akarsz, hogy megjumpstartoljon esetleg valaki, de ez egy ilyen, ez így mondom mellékesen a képességnél, de ez hogy szörvélelni kell hozzá, meg tudom én, meg még 3 életbe is kerül, szóval oly lifelinkes, de hát olyan rosszak a statjai, hogy 3/1-es. Na mindegy, szóval ez beszélgettünk róla egy kicsit, majd aki vampirokkal szeret játszani, az biztos Na nem baj, ez direkt azért van benne, hogy van még egy-két ilyen lap, hogy attól, amikor sok szöveg van ráírva, nem jó. A Vampire Tribe, tudod, említettem az elején, volt ilyen, hogy van is. Jó, hát akkor majd Assassin Tribe-ot fogunk játszani. Majd oda esetleg, aki gondolja, az beleteszi. Annyira azért. Jó van. Na mindegy, menjünk a következő lapra. Creeping Chill 4-ért. Creeping Chill deal 3 damage minden ellenfélbe, és te gyógyulsz 3-at. Ez egy rossz lap. De a következő képessége, ami miatt ez a lap jó lesz. Micsoda? Ha 5-en játszanak mondjuk, és te vagy a 6., és kijátszod ezt, akkor mi történik? Akkor sérül minden oponens 3-at, és te gyógyulsz 3-at. Ez egyébként is így van. Tehát nem. 4 manáért... Akkor sem. Nem. Na, annyi. 4 manáért 3 sebzést okoz, és gyógyulsz 3-at. Tehát minden egyes sebzésre gyógyulsz 3-at. Na, de hogyha ez a graveyardodba kerül a library-dba, akkor kiexilolod, és ugyanezt az effektet megcsinálja ingyen. Tehát, hogy ez a lap egy kretén dolog. Ez egy iszonyat kretén lap lesz. Tehát ez nem tudom leírni. Tehát, hogy így nem tudom, hogy kiszörvéleled, és akkor így dréneltél 3-ot, mert szörvéleltél. Jó, de milyen, tehát egy koncepción ez milyen deckbe tudod ezt elképzelni? Ilyen fekete valami, de tudod, nem tudom, az, hogy leszörvéled, és egyszer csinál egy hát ilyen hámot. Hát ilyen izébe, ilyen narkomébás, nem hát tudom, jó, ilyen, volt, ilyen de... rákba. Jó. Egy ilyen tömény rákba. Self-mutekben, nem. Ez kretén lap. Ez ilyen nagyon erőteljesen tematikus lap, szóval nagyon
Igen, de szerintem iszonyat kreténlap. Szóval ez ilyen limiteden egyébként erős. Modern dredge-be lehet bele fog férni, érkezett a izéből a chatből egyébként. Hát amúgy... Ja, azért mondom, hogy erőteljesen tematikus lap. Dredge. Esetleg, igen. Egy kis játék. Így pölgeted le a tésztát, aztán így hármakat így lövöldözöl, így ingyen. Livi-lövi ingyen. Na, és akkor a következő lap a démon. Az öreg a maga a démon, a Doom Whisperer. Tehát, hogy a szellemekkel suttogó helyett ő a Doom suttogó. 5 ér Nightmare Démon. És így jönnek tehát 5 ér. 5 ér 6 per 6 flying, ez már jó szokott lenni. Amikor emellé még ráírják, hogy trample, az akkor így elkezd nagyon jó lenni, és amikor ráírják, hogy pay to life, survey to, akkor ez alap elkezd jónak, nagyon jónak lenni. Uh-huh. Jó, hát általában a fehér mythic nagy flyerek azok gyakrabban kerülnek ebbe a nagyon játszhatóban, nagyon közkedvelt slotba. Most lehet, hogy megint lesz egy fekete alapunk is, amilyen nagyon használható lesz. Ez ugye megküzd a lirával. Hát konkrétan nagyon sok keze van, azt fölhelyezni neki. És utána előtt beszélgettem emberekkel, hogy a lirát azt végül is így kombatban mi oldja meg így a nemzetin, és akkor így mondták, hogy hát nem nagyon oldja meg semmi igazából, tehát hogy így nem tudod jól megblokkolni, meg nem tudsz vele semmit se csinálni igazából. Hát ez viszont megblokkolja, és az most, hogy... Hát az a survey 2 képesség, 2 életér, majd így deck függő, mert az is még úgy grátisban, az így tök jó dolog. Szökni kell még ezt a survey-t egyébként. Az ilyen kvázi mana költség nélküli kis hasznos képességeket. Ennyit, tehát hogy ez egy bomba lap, minden, tehát mind constructed-en, mind limited-en, de ezt nem olyan nagyon nehéz. Nem. Tehát 5 ér 6 per 6 flying trample nincs hátránya. Tehát hogy így miért történik ilyen? Oké, menjünk a következő lapra. Lotlet Giant, 7 ér 6 per 5. 7 ér 6 per 5-ös lapot miért rak bele a hülye gyerek? Azért, mert van egy undergrowth-os képessége, ami azt csinálja, hogy amikor ő megérkezik a battlefieldre, akkor lő annyiszor egy damage-et, ahány lényed van a graveyardodban. Mennyire finisher? Tehát ez a limited finishernek maga a fogalma. Meg hát, dredge-be. De most ki dredge-eled? Persze, hogy ki dredge-eled. Valahogy megoldod a 7 manát, kirakod, és akkor így nyertem. Tehát, hogy így... Ja. Jó. Meg kell majd nézni, hogy működik ez a Golgari képesség limiteden, aztán... Mert szerintem limited ez egy nagyon erős lap, tehát lerakod, de, és de, akkor így... Mert ugye a dredge-t emlegetted, és ott azért ritkán van 7 mana. Majd lesz. Nem vagyok nagy modern dredge mágus, de nem tudtam. Legacy mana lesz dredge, itt hallottuk először, de nem maradt meg ott a Flayer of the Hatebound az MVP kártya egyébként, tehát az jobban csinálja ezt. Igen. Szerintem ez egy nagyon erős limited lap lesz. Tehát hogyha bontasz ilyet, vagy nehogy Isten ebből a kettőt, akkor az simán játszható, egyébként meg zombi. Ezért raktam bele, mert iszonyat erős limited kártyáról van szó. Úgyhogy én nem értek a limitedhez, és így én ki tudom emelni. Tehát akkor valószínűleg ez mindenkinek leesett. Na jó, mindegy, menjük a következő lapra. Mausoleum Secrets 2 ér Undergrowth, Search a Library for a Black Card with Converted Mana Cost less than or equal to the number of creature cards in your graveyard. Mutasd meg, rakd a kezedbe. Tehát, hogy tulajdonképpen ez a lap, ez egy rossz démonik tutor. Mi a véleményed nagyon erről? Nagyon rossz démonik tutor. A démonik tutor csak annyiban hasonlít, hogy a mana költsége, meg az, hogy a kezedbe veszed a lapot, az összes többi írás rajta az nem, de azért emeltük ki, mert most van akkor megint egy ilyen tutor, és a tutorok is olyan, tehát a tutorok is ezek az ilyen, pláne ilyen fekete kézelős tutorok is olyan típusú kártyák, mint a Time Walk-ok, hogy érdemes megemlíteni, hogy vannak.
de hát ez annyi minden feltételnek meg kell feleljen, hogy ez itt valamit csináljon relevánsan, hogy hát, annyi van ráírva. Például Limiteden, Limiteden ez egy kuka. Felhúzod a kezdőkezetbe, és akkor az úgy nem jó neked. Ha később felhúzod, akkor sem biztos, hogy jó. Na, de hát, hogy ott azt így, ezt így ezzel el is mondtam nagyjából, a Constructed-en pedig tematizálni kell megint csak. Mert a Constructed-en az van ráírva, hogyha van két lény a graveyardodba, akkor keress egy leszedést. Tehát akkor ez van ráírva, egyébként meg hogyha sokkal több lény van a graveyardodban, akkor meg így nem tudom, ez inkább, én inkább ezzel alappal gondolkoznék ezekben a nagyon, nagyon szuper powerful ilyen RDH deckekben, ahol lehet, tudom én, sok, tehát, hogy ahol sok lap van, meg ahol lehet lényeket lakni temetőbe. Nem tudom, hogy vannak-e ilyen, biztos vannak, aki temetőbe pakolod a sok cuccot. Nem tudom, én ezeken a fele formátumokon ez a kártya, ez annyira feltételes, hát sok lény kell hozzá. Hát ez tipikusan az a lap, amikor így megnézed, hogy hát ez ide se jó, ez oda se jó, amoda se jó, EDH-ba jó lesz. Tehát ez az alap. Jó lehet. Talán. De azt majd megoldják ők, akik ennek a mesterei, hogy jó vagy. Egyetlen egy előnye van az, hogy instant. Tehát ez megmentheti ezt a kártyát, hogy instant. Semmi más. Igen, az iszonyatosan erősnek néz ki. És közben kérdés, hogy ennek eltűnne számít-e, hogy instant. Hallod, Feri? Chatben megérkezett a megfejtés. EDH-n ki lehet vele keresni a Demonic Tutort. Ez a megfejtés ennek a kártyának. Csak hogy tudjuk, tehát itt hallottuk először. Jó, menjünk tovább. Midnight Reaper 3x3x2, amikor meghal egy nem token lény, Midnight Reaper sebez egyet beléd, és húzol egy lapot. És amit elfelejtettem mondani, creature type, zombie knight. Feri? Hát ezt a lapot ezt tök jól kitematizáltad, majd hogyha ez bekövetkezik itt a képernyőn is, akkor lehet mondani, hogy miért emeltük ki ezt a lapot. Nyomogassam, hogy miért ez zombinál. Persze, hogy hát ugye a zombinál az... Ezért, és ezért. Kellene több? Azt tudjuk, hogy ilyen night deck, ilyen fekete feje night deck az most is, vagy hát... Játszható. Játszottak ezek a kártyák, ezek a kis Knight-ok, kis History of Benália, a főnökök, amik a zombikat és vagy a Knight-okat tápolják, azok közül talán a három kötött manás az, amit én már láttam, hogy ellenem kikasztolták az RPTQ-n, és majdnem meg is haltunk. Viszont van még egy aspektus ennek a lapnak, hogy ha lesz olyan téma, ami ilyen sacrifice, fekete-fehér, sacrifice témán alapuló valami. Tudjátok, adtak ki a lapot is, mint például a Doom Traveler, ami ugyanaz, azt hiszem csak más néven, hogy egyér 1/1, és hogyha feldozod, akkor beloksz egy 1/1-es flyingos tokent. Meg vannak ez lapok, a baj, hogy nem, azért nem is raktam bele, mert nem flyingos spiritet kapsz, hanem egy 1/1-es soldier tokent kapsz. Jó, akkor lehet, hogy lifelinkes. Tehát van az a lényeg, hogy most arra, inkább azt akarom kiemelni, hogy feldozod a lényt, és bejön helyette egy másik lény, és ha lesz ilyen irányzat, akkor ez például elég jó kis engine lap lehet bele, hogy feláldozol valamit, akkor lapot húzol belőle, vagy pedig egyszerűen csak belakod a tribal deckbe, amelyikbe akarod, és akkor ott is lehet belőle lap előny. Tehát összegezve... Sokat gondolkoztam ezen a lapon. Egyébként nyártunk már úgy, hogy kiadtak ilyen 3x3x2-es lényt, valamelyik korábbi ilyen azt vörös lény volt, de most meg nem mondom a nevét, és mindenki esküdött rá, hogy ilyen dalkonfidantszerű képessége volt, és hogy ez mennyire jó lesz, meg hogy mindenki használja, és soha semmikor semmilyen deck semmikor nem játszott vele. Egy vörös lény volt, csak most nem teszem be a neve. Lehet, nem tudom. Itt azért szerintem kisebb esély van, mert van night téma is, meg zombi téma is lehet. Az M19 miatt pláne lehet zombi téma. Synprodder alapnak a neve. Synprodder alapnak a neve, így van. Na, szóval ez azért ezt kevésbé féltem attól, hogy ne lásson Constructed Blade. Hát Limiteden meg Limiteden ez egy nem rossz lap, igen.
bocsánat. Nem bomba, de befér a deckbe azért. Constructed egyébként látok benne potenciált, tehát hogyha egy 1-től 10-es skálán kéne értékelni, hogy látni fog-e Constructed Play-den, akkor egy ilyen 7-esre raknám. Tehát hogy van mellé egy olyan kit, ami mellett megérhet játszani Knight-okat. Mert ugye eddig a 3 droppos Knight az a 3 kötött fehéres volt, most kiegészül még ezzel, benne van szerintem is, hogy így lesz valami. Igen, csak majd lesz nem sokára Godless Shrine, meg lesz nem sokára Fekete-Fehér Föld, vagy ám, lesz minden. Tehát, hogy azért majd ez majd alakulhat itt még akár. Na menjünk tovább. Necrotic Wound. Egyért instant, undergrowth-os minuszolás. Én csak ennyit mondok. Tehát undergrowth-os minuszolás, ugye az Aether Revolt-nak a rotálásával elhagyjuk a Fatal Push-t. Nem tudom, hogy Feri, te beírtad ezt a kártyát, vagy nem? Nem. Nem, akkor ez én viszont... Ez a te petkádod megint csak. Ez az én petkádom abból a szempontból, hogy nekem van a fejemben egy ilyen bug agro midrange deck, amit így valahogy így el is kezdtem megépítgetni. Ez lehet egy olyan lap, amire azt mondom, hogy igen, ez egy jó kártya. Limiteden annyira nem, de leszedés. Csak az a baj, hogy eléggé szituációs. Látok benne potenciált, hogy ez egy játszható lap lesz Constructeden is. Mehetünk tovább? Mehetünk. Nem, erről nem akarom beszélni, mert szituációs. Tehát, hogyha lesz ilyen, már pedig valószínűleg lesz ilyen temetődek, akkor oda lehet, hogy kell majd, amúgy meg szituációs. Majd eljutunk oda is. Na, Plague Crafter, vagy Plague, vagy aki, ki ahogy szeretné. A lényeg az, hogy 3x2 humán shaman, amikor enterel a battlefieldet, minden játékos feláldoz egy lényt vagy planeswalkert. Hogyha ezt nem tudják megcsinálni, akkor discardolnak egy lapot. Feri? Uh-huh. Hát ezt betettük, mert ez is humán. Én azt megint eszembe jutott, hogyha valami jogból, side-ba, vagy valami furokból kifolyólag a modern humán, mit tudom én, majd fölkarolja ezt is. Érdekes dolgot csinál. És ezek a kártyák, amik nem tudom, hogy a korábbiak, amik így kiraktad, és akkor mindenki áldozott valamit, azok humánok voltak-e. De egyébként ez hasonló lapok voltak eddig, talán 3x1-esek voltak. Viszont ez, hogy planeswalkert tud áldoztatni, az egy picit upgrade. Tehát, hogy mit tudom én, a control deck ellen ezt valahogy esetleg kirakod a Tefelis boardjára, és akkor nem lesz Tefelie. Az úgy nem rossz, nem rossz hát dolog. Ezt a harmadik körbe kirakom control ellen egyébként. Tehát, hogy a legrosszabb esetben discardol egy lapot. Hát akkor... Tehát, hogy ez egy iszonyat erős kártya. Ez egy nagyon erős kártya szerintem. És közben meg is érkezett. Talán multifunkcionális. Nem. Orc Warrior volt, meg zombi. Nem volt humán. Na mindegy, de hogy most van egy ilyen túlpiece. Van egy ilyen túlpiece, megint, vagy még egy túlpiece a humán témában. Amúgy pedig, hogy most önnál, most inkább mindig a Type 2-ről, meg a Limited-ről beszélünk, oda az is ilyen midrange deckekbe, ezt tök érdekes lap. Tehát a hogy limiteden játszom-e vagy nem, az már nem kérdés, mert ott meg... Ez zseni ez a kártya. Mehetünk? Olyan estekben, hogyha valami nagy bombát kiraknak, vagy hexproof-os lényt van kín, amit föláldoz véletlenül, de hát, hogy na, szóval mindegy, mehetünk tovább, csak ez tök érdekes lap. Na, a Price of Fame 4-ért Destroy Target Creature, Survey 2, és egyébként, hogyha legendary célzol vele, akkor 2-vel olcsóbb. Vélemény? Vagy ezt te nem írtad föl, vagy csak én írtam föl? Fölírattam volna már végül is instant premium removal előnyökkel, kétféle előnnyel is. Tehát, hogy limiteden ez nagyon erős. Tehát, hogy feltétel nélküli, nem szituációs, non-szituációs, egy kötött manás leszedés, az ilyen, nekem ez limiteden kb. Ilyen top 5 nap szerintem. Most így
Igen, és nem 5 mana és szól, lehet, szerint, hogy hanem 4 mana mondok, is. De hogy ez nagyon jó. Nagyon ha meglátod, jó. Kiveszed. Tehát, hogy így... Ez olyan alap, hogyha meglátod, kiveszed, ha más nem kihétpikkelet. Kis táj is van benne, meg jó, mindegy, szóval nekem nagyon tetszik így. Lehet, hogy egy kicsit drága, de hát mondjuk 3 mana lenne, akkor meg aztán nagyon durva lenne. De. Hát, hogyha 3 mana lenne, akkor nem így hívnák ezt alapot. És egyébként... kettővel olcsóbb, hogyha legendary célzol meg ugye vele. Hát UC, de hát, hogy nem egy ritka alap, mert nem igen. Egy mítik nyilván, hanem csak egy sima UC, de hát azért az is ugye még a párban. És ugye Dominária bennmaradt, végtelen sok legendel, meg itt is vannak legendek, úgyhogy lehet még releváns az a kettővel olcsóbb. Tehát, lehet. Így akkor lerakja valaki a bombát, és azt mondod, hogy meghalt. Köszönjük. Igen. Mehetünk, oké. Okay. Na, Ritual of Suit, 4-ért, Sorcery, Destroy a Creatures with Converted Malakos Frior lesz. Jó, hát erre is volt régebben egy lap, amit Consume the Meek néven futott, és ugye ezt a lapot emlegettem egy fél órával ezelőtt, amikor a fehér nagy lényeket megölő kártyáról beszéltünk. Ez a lap én szerintem jobb lesz, mint az a fehér nagyokat ölő, már annál is inkább, mert nagyobb valószínűség van arra, hogy különböző ilyen tribe-ből vagy agro deckek lesznek, vagy továbbra is lesznek, és hát ez egy ilyen kis minibressz. Minibressz játék, ugye? Ahogy kis, szoktam kis mondani. Játék, igen. Játékos. Megöli a sok kis goblint, megöli a sok kis elfet, meg a sok kis vampírt, meg a merfolkot, a knightokat, mindent, amit így éppen így kirakosgatnak, úgy veled szembe, azt így megöli mindet. Hát így... Ez szerintem túl is lehet tárgyalni. túl is lehet tárgyalni, igen. Na, Undercity Necrolist 4-3x3, 1-ér, és feláldozol méghozzá egy lényt. Kap egy +1/+1 jelzőt, és egyébként még meniszt hozzá, és csak akkor tudod aktiválni, amikor sorcery-t. Ezt te írtad föl? Hát igen, mert ez az a sacrifice témának egy ilyen hírmondója, vagy a sacrifice-os sztorinak. Ezt is játszanám bármilyen limited deckembe egyébként, mert ez, hogy +1/+1 meniszt kap, ez kb. Így körönként 4-et üt nagyjából azt jelenti, vagy jó eset, vagy nem... Feltétlen, hát, de a meninsz az limited, de mindig erős. Nem end of turn kapja, hanem végleges, tehát countert kap. Hát azt mondom, hogy kap egy countert és meninszt utána. És a meninszt azt end of turn-ig kapja, de én most ezt arról beszélek, hogy majd jól tudsz vele támadni a meninszt. Ja, hát természetesen. Támad, ha 5-5-ös lesz, akkor meg még jobban. És ha sok tokent feladozgatsz rá, akkor meg agyonverd az ellenfelet vele 2 kör alatt. Véletlenül. Nehogy agyonverd. Lehet? Mehet. Na, Arclight Phoenix. 4-ért. Ezt nagyon rossz elolvasni. De várjál, tehát Arclight Phoenix 4-ért Mythic 3x2. Flying Haste. Uh-huh. És az at the beginning of your combat, on your turn, if you cast 3 or more instant and sorcery spell this turn, return Arclight Phoenix from your graveyard to the battlefield. Jó ez a kártya? Na hát a Rekindling Phoenix az sokkal jobb szerintem, csak hogy ezt gyorsan megtárgyaljuk, legalábbis szerintem. Bár a red deckeknél nagyon fontos képesség a haste. És ugye ez a Rekindling Phoenix nem írták rá alapvetően, de viszont ugye az engine-je annak a kártyának végül is utána tartalmazza a haste-et, mert amikor már visszaugrik, akkor már haste-es lesz. Azt hiszem. Igen. És viszont ez a kártya, viszont ennek a visszaugrós képessége az useless, én szerintem, vagy közel van a useless. Nem tudom pár kettőn elképzelni, hogy mikor fog ez visszajönni a temetőből. Soha. Limited-en ott pláne nem tudom elképzelni, hogy mikor jön vissza a temetőből, de egy 4-3x2 flying haste, amit igazából limited-en is bármilyen removal megöl, hát táj 2, most ezt nem mondom, hogy sok kis megöli, mert nem mindenki játszik sokkal. Hát szóval, nem tudom, én nem... Krepítik, mondd ki. Azt nem mondom, mert azért az nem... Jó, nem krepítik, akkor mondd ki, hogy LDH-ba jó lesz.
Majd valaki, de mondom, a hészt, csak a hésztet karikáznám be ezen a lapon, hogy azt legalább ráírták, hogy hészt, mert ha azt se írták volna rá, akkor egy borzasztó kártya lenne. Hát, oké. Menjünk a következőre. Direct Current. Én kihagytam ezt a lapot, de te felírtad. 3-1 Sorcery, Direct Current, Deals 2, Damage 2, Any Target, Jump Start. Igen, mert egy kis szolíd kártya, vörössel szeretsz játszani, akkor kiveszed a limitiden, és akkor lősz vele 2x2-t bárhová, ha akarsz. És ezzel gond. És még ez a fos is megöli azt a főnixet. Ez is épp megöli azt a főnixet, de ez csak egy ilyen szolíd. Tehát semmiképpen sem extra, szolíd kártya. Kétszer leszedhetsz vele valami kis lényt, vagy le kell lőni valami lényt, bele kell lőni kettőt éppen, meg kell ölni a embert, akkor lelövöd vele, lehet, hogy így megpuffogtatott tulajdonképpen. Mindig csinál esetleg valamit, hogyha ez. Na, hát akkor... Na, ezt meg te írtad föl, mesélj erről. Experimental Frenzy, 4 mana enchantment, you may look at the top card of your library anytime, you may play the top card of your library anytime, you can't play cards from your hand, 4 mana destroy Experimental Frenzy. Én ezt, tehát hogy így, én azért írtam fel, mert meg akartam kérdezni tőled, hogy ez valaha, valahol, valamilyen formátumon fog-e csinálni valamit? Nem tudom, megint a közepesen drága a piros enchantment, ami lehet, hogy nem, szóval lehet, hogy néha egy-két lapot azért érdemes megemlíteni, mert hogy inkább azért, mert érdekes. És ebben ki is merül egyébként, figyelj, rajta van 2 képesség, ami tök jó. És utána így van rajta egy, amit így nem tudsz értelmezni. You can't play cards from your hand. Tehát, hogy hát, így... Jó, de hát nem future sight azért, meg nem tudom. Hát nem. Mindegy, ez egy ilyen érdekes okay. Krep. Ennyi volt. Tehát ez egy ilyen tök jó lap lenne, hogyha nem lenne rajta egy sor. Van még én egyébként ebben a kiadásban, de ez nálam kivert a biztosítékot, hogy miért. Tehát, hogy így... Na mindegy. A kráter csináló goblin. 2/2/2, 1-ér és feláldozod a goblin krátermékert, lő 2-t lénybe, vagy destroy target colorless null and permanens. Hát ezt felírtam neked én is, mint UC-t, mert ez megint az a tipikus ilyen kis jó kis stat, meg jó kis multifunkcionális képesség, meg goblin, szóval ilyen... Meg megölő az Eldrazikat. megölő az Ugint, meg a Karnt. Mekkora gyalázat amúgy. ha jól olvasom. Egész jó. Viszont az a helyzet, hogy modernen most nemrég láttam ilyen slide-eket, tehát hogy ezt a Goblin Bushwalker témát, ezt játszották ilyen Goblin deckbe, és nagyon sok Legion Loyalist, nagyon-nagyon sok egymanás Goblin, meg és tényleg is modernen is elővették ezt, és még egész jót is ment, azt nem tudom már top 8-at el, vagy nem, de valahol láttam egy ilyen deck listát, és csak az miatt ugrott fel akár, hogy nem tudom, hova férhet ez be modernen, hogy lesz-e megint ilyen deck. Viszont Type 2-n annyira sok color lesz non-land permanens, amit el kell pusztítson, nincsen. Hát az nem releváns, de azért le tudsz szedni. Viszont ez más formátumokon azért elég érdekes képesség lehet. Amúgy meg limitiden, meg ez, hogy feláldozod és lő 2-t egy célpont lénybe, ez szintén nagyon erős. Hát limiteden is vannak olyan artefaktok, amik okozhatnak problémát. Tehát most limiteden alapból nem raksz be artefakt 7-et a deckedbe, cserébe ez ott van. Tehát, hogy így egy ilyen kis opció, hogyha ne adj Isten, lenne egy olyan artefakt, amire most hirtelen nem tudok, hogy lenne, hogy szana szétverne, ez ott van, mint leszedés. De ugye megint ugyanazt tudom mondani, mint a fehér lénynél, hogy 2/2/2, de hát, hogy így a Grizzly Bear teszten átmegy, és akkor 2-es drop, és akkor odarakom a 2-es dropok közé, és utána még van egy képessége, amit tök jó ki tudsz esetleg használni, hogyha kell valamire. Ja. Na, menjünk a következőre. Legion War Boss, 3/2/2, mentoros képesség. Ez az első szerintem, amit most megemlítünk. Igen. Nem, mert volt már a... Meg lehet, hogy nem, már egy volt. Igen. At the beginning of your combat, on your turn, create 1/1 Red Goblin Creature token, haste-et kap kör végéig, és üt.
Mi volt ez a kártya? Goblin Rebel Master? Ez a 2.0-ja? Vagy ez egy visszalépése? Vagy ez micsoda? Hát azt nem tudom, arra nem lesz kis képünk a Rebel Masterről, vagy a lesz? Rebel Masterről nem lesz, viszont itt emlegettek már a goblinokat, és akkor mutatok egy pár erősebb goblint, ami jelenleg T2, és ebbe a kitbe fog megérkezni a Legion Warboss. Meg fog érkezni. Elég, Meg fog. elég erősen. Hát lassan, lassan most már azért megvan, meg még van a Skurk Prospector is, ami régebben játszott volt, az ilyen, itt tudom, hogy ki tudod rakni ezt második körbe, vagy ezt a Warchief-et ki tudod rakni második körbe, vagy a Chamber-et is ki tudod rakni, ha nagyon muszáj. Valami jogból kell egy három-páron first strike-os lény a második körbe, akkor még éppen az is kifér belőle. Na hát, de... nagy duzzogva elfogadom. Na de, hát igen, ez meg arra a bizonyos Rebel Master-re emlékeztet sok mindenkit. Most egyelőre maradjunk annyiban, hogy ez a kártya, ez biztos, hogy ha lesz ilyen deck, akkor ebben négyet kell játszani majd. Igen, iszonyú jó kit van mellette. Még pedig inkább a token rakó képessége miatt, mert ezek az ilyen goblinok, amik így ingyen hozzák a tokeneket, azok mindig is ilyen kulcslapok voltak az igen, ilyen redagró deckekben, és ez se lesz másképp. Hát egyébként van főnökük, van leszedésük, van olyan lény, ami el tudja lőni ezek az alapokat, van Sekout, van olcsósítás, van haste, van olyan, ami tokent hoz, végtelen potenciál van a Goblin deckben most már ténylegesen, és ezelőtt is volt, és ezelőtt sem láttuk, mert a Black Red Aggro erősebb volt, viszont annak most ugye a fele ki fog rotálni, úgyhogy meglátjuk, hogy mire mennek a goblinok. Na, ez a deck az jó esélye, ki fog rotálni, vagy sok hát minden. Hát az kirotál, konkrétan. Na menjünk akkor, risk faktor, ezt fölírtad, hogy Ákos lapja. Igen, mert fölizgult már rá egy ilyen másik chat ablakba. Jó, tehát várjál, bocsánat, csak elmondom, hogy mit csináltad. 3 ér instant, target opponens, may have risk factor, deal for damage to them, if that player doesn't draw 3 cards, és jumpstartos. Tehát, kijátszod ezt a kártyát, megjelöld az ellenfeledet, hogy te ezt most is szeretnéd rákasztolni, sebezni rá 4-et. De inkább... Vagy nem, szeretné húzni lapot. Vagy mi az első képesség? Tök mindegy. Az a lényeg, hogy az ellenfeled választhat, hogy vagy húzol 3 lapot, vagy sebződsz 4-et. Egy. Egy régebbi lapnál, a Vexing Devilnél se jött be ez a dolog. Ott ugye az volt, hogy egyért kapsz egy 4/3-as lényt, vagy az ellenfeled sebződött 4-et. Ott mindig azt választott az ellenfeled, ami kevésbé volt jó neki. Volt az előző Kaladesben ugye egy olyan nevezetű lap, hogy Combustion Gearhack, ami szintén lőtt vagy lapot húztál, és most megérkezett a Risk Faktor, ami szintén lő vagy lapot húz. Egyiket se játszották az előbbiek közül, amiket felsoroltam. Miért izgult fel erre Ákos, és te mit gondolsz erről a lapról? Hát majd még erről beszélek veled, de ugye hát itt a jumpstart, ami fontos, hogy ugye ezért akkor most egy 8-at akarsz sérülni végül is, tehát hogy pláne lett egy olyan deckben, ami, tehát hogy emlékszünk arra kártyára, ami most nem, hát a, nem is tudom már milyen blokknál volt. Na szóval a lényeg az, hogy most megint van egy olyan lény, ami egyeket pingelget, hogyha kijátszod instantot szószerét, és ugye most itt van a izzett téma maga, ahol meg nagyon ilyen spell heavy, vagy ilyen burn heavy téma is lehet. Szerintem ez hogyha önmagában lenne, hogy 3-4-et lő, vagy húzó 3-at, akkor nem lenne annyira. Ez a jumpstart, ez az, hogy kétszer ezt gyakorlatilag kvázi 8-at sérül ettől a laptól az ellenfél. Most ebből játszol 4-et ebbe a tematikus deckedbe, akkor ez így potenciális 32 seb. Csak ettől a 4 laptól. Ha viszont meg már nem tudja megengedni azt, hogy sérüljön, mert akkor már nagyon rossz neki, fáj neki, akkor meg ugye húzol 3-at, akkor meg ugyanúgy menjed a játékot. Szóval idő után ezért ez sorokba szoríthat ez a lap. Ezt most inkább inkább Constructed-re gondolom én ezeket, amiket most mondok. Mert Limited-en ott nem tudom, ott kevésbé tudod megtematizálni. Bocsánat, közben megozdult ezek elem. Na igen, egyébként pont a Jumpstart miatt gondoltam én is, hogy ez a játszható lap lesz Constructed-en. Figyelj, tehát
négyért egyik opció se rossz arra, hogy vagy az ellenfelet sebződik négyet, vagy húzol három lapot. De háromért történik Tehát, mindez. és mindez háromért csinálod. Hogyha van egy, de most már nem azért, de hogyha első körbe elősz egy sokkot, második körbe elősz egy lightning strike-ot, a harmadik körbe elnyomod a risk faktort, akkor ott tartunk hirtelen, hogy mennyi? 9 sebzés. Volt. Tehát Igen. 9 sebzésnél tartunk a harmadik körben. Kirakott egy shocklandet, mondjuk akkor van 19-ben, és akkor utána megkérdezett tőle, hogy akkor akarsz még négyet sérülni. És ez, na, és ez egyáltalán nem egy... Ez egy ilyen hangosan gondolkodunk, mindegy, majd lesz valahogy. Ez egyébként nem egy irreális szenárió. Itt a worst case az az, hogy húzol három lapot ebben az esetben. Egyébként meg sérít ez az NFL, de négyet. És ami egyébként nagyon jó dolog, hogy most nem feltétlenül pro playerekre gondolok, hanem kicsit inkább a kezdők playereknek, akik belealszanak abba, hogy neked van egy jumpstartos lapod a grévedben, és megfeledkeznek róla. És akkor mit tudom én, úgy van 8-nál, hogy akkor lesokkolom magamat egy sok lendel, és akkor hirtelen lemegy 6-ba, aztán megdobod ezt a jumpstartot neki a köre végén, és akkor hát most húzzon az ellenfelem 3-at, meg még a draw stepjében van 4 lapod, vagy sebződjek 4-et, és akkor utána már egyik opció se jó. Tehát, hogy ezt a lapot a jumpstart konkrétan megmenti, és a tragikusan rossztól fölemeli a playable-höz. Igen, bocsánat, de ugyanezt mondtad el te is, csak hogy én is ott beszéljek már. Vehetünk a következő Kirti kártyára? Steam, Istenem, na Runaway Steam Kin 2 ér 1/1, ha kasztolsz egy vörös spellt, és kevesebb, mint 3 +1 +1 jelző van ezen a lapon, akkor raksz egy +1 +1 jelzőt erre a lapra. Egyébként meg leveszel 3 +1 +1 jelzőt erről a lapról, és kapsz 3 vörös manát. Szerinted, Feri, kreténe ez a kártya? Én gondolkoztam rajta, de ezt most tényleg meséldeltem, mert hogy te ugye valami olyasmit írtál róla, hogy az. Ez, de, hogy, ez egy iszonyat, hallod, hát modernen, Channel Fireballon már kín volt a deck, hogy lehet ezzel törni egy ölni. Na, tehát, hogy ezt így kell elképzelni. Én ezt még nem találtam ki ezt a metódus, de kíváncsian érdeklődve hallgatlak, hogy mi a... Valami nyilván ilyen... Hát figyelj, ilyen Simian Spirit Guide, Simian Spirit Guide, még Simian Spirit Guide, meg Rituál, meg még van mellé hozzá a... Nem tudom, hogy emlékszel az előző Ravnica blogból, vagy a Great Cache-ből, nem is tudom, melyikben volt a 2x2x2 Burning Tree Emissary. Igen, Gate Crash, igen. Gate Crash, és akkor ezt így lerakja még ezt a Stranaway Steam Kirint, levesz róla 3 jelzőt, és akkor azt mondja, hogy Gubren Bush Hacker, és hogyha azt elforgatod, akkor az elvileg 20. Tehát, hogy ez egy valós szenárió egyébként, létezik egy ilyen dolog. Szerintem kretén a Remove Free +1 +1 counter. Tehát és egyébként az a durva, hogy nem vagy kötelező ezt levenni, ez a harmadik körben simán lehet egy 3x3-as lap egyébként. Tehát az megesik, hogy monoredbe kasztolsz, vagy nem is monoredbe, hanem mit tudom, egy ilyen, de elmondjuk monoredbe kasztolsz két spellt a harmadik körödbe, ez elmegy ütni 3-mal. Nagyon nagy potenciát látok ebbe a lapba, és én nagyon szeretem ezt a lapot. Nekem az egyik kedvenc lapom ez a kiadásban, ez a lap. Egyébként. És az, hogy leveszed róla a jelzőt, és ad 3 manát, amiből tudsz lőni egy előzőleg említett riskfaktort, az zseniális. Tehát ingyen. Kellene több, Feri? Meggyőztelek? Meggyőztelek, hogy ez egy iszonyat jó lap? Hát ez kretén. Annyit láttam benne, hogy valószínűleg ez, hogy ad 3 vörös manát, ez valamilyen ilyen kombó gondolkodást elindít, majd biztos sok mindenki, hogy hogyan lehet ezt megpörgetni. Hát kirakod a negyedik körbe a Thousand Year Stormot, aztán minden duplázol. Hát most itt lehet ezt tudni, hogy mi van ezzel. Na jó, tehát hogy így én ezt gondolom erről a lapról, szerintem a világ legjobb kártya, ami valaha kiadtak ebbe a kiadásban. Kicsit redundáns volt ez a dolog. Feri, neked mennyire tetszik amúgy?
Szerinted inkább. Érdekes lapnak tartom, csak majd, hogyha látok rá olyan, játszható kombókat, amik ezt fölemelik, akkor egyet fogok érteni. Most én egyelőre én kíváncsian várom, hogy ezzel a lappal lesz-e valami olyan, tehát ne olyan kombót írjon rá valaki, hogy ha azt a 7 lapot felhúzom a kezdőkezembe, amit, akkor nyerek, mert ugye arra tudjuk, hogy elég kicsi az esély. Valami 1000-es esély van rá egyébként matematikailag. De összehúzható, tehát hogy összehúzható. Én inkább majd ilyen community-nek így a brainstormját várom, hogy hát, hogyha valaki kitalál erre valamit, inkább úgy vagyok vele. Hát majd 27-én ezzel fogom pörgetni. Na jó. Mindegy, na menjünk a Smeltwardni notamúra, 3-ért 2x3, ha kasztolsz egy instantot vagy sorcery-t, target creature, opponent controls, can't block this turn, felírtam volna én is ezt a lapot, de te hamarabb írtad föl. Hát igen, mert ez a beépített képessége az limiteden, kellett, hogy limitedről többet beszéljünk, szóval ez limiteden mindig erős, amit ezt csinál, ő ingyen és bérmentve. Tehát, hogy bármilyen, és azért a vörös színnél fogsz kijátszani instant szószeriket, removálod, meg mi egyebek lesznek, és azok azért, hogy azért ez ilyen játék megfordító is tud lenni adott esetben, hogyha lelősz valamit, valami nagy dög meg nem blokkol még mellé, ezt csak úgy pultba mellé tesszük. Jó, szerintem jó kis UC lesz ez. És egy kötet van ez is, szóval sok minden téma játszhatja. Bocsánat, közben a chatben kaptam információt, hogy a Runaway Steam King-re van Infinite Combo standarden. Tehát, hogy így... Na. Így már megindult. Még nem láttam, de ez teljesen valós, hogy lehet rá ilyen. Na jó, és akkor menjünk a zöld kártyákra. Beast Whisperer, van még suttogónk, ugye? 4-ért, 2x3, amikor kasztolsz egy creature spellt, húzol egy lapot. Te nem írtad föl egyébként, én ezt kicsit furcsáltam, mert te szereted az ilyen spicy lapokat. Miért nem tetted ezt meg? Nem tudom igazából, de a lényeg az, hogy untappelsz vele, akkor onnantól kezdve jó. Ha nem tudsz vele untappelni, akkor meg volt egy 4-ért 2x3, és ugye szóval itt ezeknél a lapoknál, amit megemlítenék, hogy ami rá van írva, nyilvánvalóan nem vitatkozik senki, hogy tök erős képessége van, viszont nagyon, tehát hogy egy ilyen tempó deckbe, vagy egy ilyen agresszív deckbe nem mindig a legjobb drop ez, de hát most tudom, hogy nem mindenki 2001-et, de nem mindig jó az, hogyha egy 4-2x3-as lényt kasztolsz egy adott témában. Persze. Mondjuk ez egy zöld lap, szóval általában ezek ez a... Ez harmadik kör inkább. Azt hát én most lenni, nem standardról beszélek, hanem limitedről, ahol azért mindenki az összes removalját össze fogja szeregetni, be fogja rakni a deckbe. Na mindegy, szóval, és van egy csomó ilyen kis lövések, meg szóval jó lap, és elf is ráadásul, ha majd ez valaki valamilyen más formátumon, vagy bashdeckben számíthat. Azt nem tudom egyébként most így héten felidézni, hogy olyan kártyák, amik ugyanez volt rájuk ki, hogyha kijátsz egy creature spellt, húzz el lapot, azok milyen attribútumokkal bírtak régebben, most ennek nem néztünk utána, de... Én egyetlen egyet megnéztem, ami, hát, sőt, az még rosszabb is volt, az ugye, emlékszel a Constellation-re, ott volt egy Eidolon of the nem is retorik volt. Eidolon of valami, igen, 4-ért 2x2, és az Enter the Battlefield-re csinálta, és az is egy játszott lap volt. Meglátjuk. Hát igen, az nem csinált, hogy amikor az lejött, akkor húztál egy lapot, meg utána még több lapot húztál. Hát utána meg végtelent húztál, igen. Ez meg azt csinálja, hogy lejön, nem csinál semmit, azt nem tenne, majd később húz lapokat. Csak na mindegy, szóval jó, ez a játszható, aztán, hogy Constantiden annyira nem. Nem. Jó. Nem még ezt. Oké. Okay. Na megyünk tovább.
Circus Route 4-ért, Sorcery Search, Library for 2, Basic Land Cards and or Gate Cards. Tehát gate-eket is tudunk keresni. Lerakjuk őket tepelve a Battlefieldre, aztán megkeverünk egy jót. Ezt te írtad be. Én annyira nem érzem erősnek, valószínűleg azért, mert nem játszottam az előző kiadásoknál, amit hát, te az Explosive Vegetationhöz hasonlítottál ezt a kártyát. Igen, erről egy mondatot mondok, az Explosive Vegetation régen azért nagyon erős lap volt, ez a lap, ez pedig annak egy upgrade-elt verziója. Az, hogy kettő földet raksz játékba, az bármilyen ramp témában hát jelentős, és az a probléma most jelenleg, hogy nincsenek olyan nagy disznók, amik eldrazik, vagy olyan kártyák, amikre ez igazán rá tudna gyorsítani. Viszont hát önmagában lapelőny is, mert ugye egy lapért kettőt raksz játékba. Ráadásul ez, hogy gétet is berakhatsz, ez például egy zöld deckbe, ezt biztos, hogy játszanám még a limited deckembe is. Ez kikasztod, akkor megvannak a színeid, és majd itt lesz olyan, hogyha lesz olyan draftformátum, hogy játszó kék-zöld földdel, meg piros-zöld földdel, meg bármilyen zöld géttel, és akkor ezt kirakod, és akkor az összes splash kolorod, meg splash kártyát hirtelen játszhatóvá válik. Na mindegy, szóval ez az Explosive Vegetation, ez egy erős földkeresés volt mindig is. Jó, túltárgyaltok. Utányan. Én nem tudok ehhez mit hozzászólni. Lehet. Lehet. Menjen a kövi. Hatchery Spider 7-ér, 5x7 Reach, Undergrowth. Undergrowth-ra Genesis Wave-vel egész konkrétan, hogyha nem tudná valaki, hogy mi ez. Revel the topics cards of your library, where X is the number of creature cards in your graveyard. You may put a green permanent card with converted mana cost X or less from among them to the battlefield. A maradék pedig pakli aljára. Egy hibája van, csak zöld, ugye, a lap, amit kikereshetsz, és hát kirakhatsz a battlefieldre. Neked mi a véleményed erről mindkét formátum, vagy akár melyik formátum szempontjából? Hát a Type 2 szempontjából az, hogy hogy önmagában az miatt, hogy csak zöldet tudsz vele játékba tenni, ahhoz valamilyen olyan midrange deckkel, amiben ez játszható lesz. De valahogy nem éri el nálam közel sem például annak a Mythic Poke-nak, aminek most ezt nem teszem van neve, de egy 5x3x5-ös Mythic Poke volt, ami a... Igen, tudjuk, nem tudjuk a nevét, de tudjuk. De viszont mindig végtelen sok tokent rakott játékba, és megnyerted vele a játékot, most ez meg több mana, meg kell tölteni a temetőt releváns mennyiségű lényel, hogy nehogy elmisszed a képességet. Amúgy meg az, hogy 5x7 reach, az pedig úgy egy crapper, úgy önmagában. Most letakarom a képességet, akkor does nothing. Hát, unplayable crap. Ha van a képessége, akkor meg lehet belőle valami. Zöld, csak, meg... Csak egy pár... Két... Igen, mondd. Szóval két-három feltétel teljesülése esetén még jó is lehet éppen. Egyébként egy kis preview, hogy miket tud ő kiszedni. Tehát ők a kártyák, akik így kijöhetnek. Csak négy példa, ugye. Tehát így tényleg erős lapokat tud ez kicsatázni. Vaskát is ide rakhattad volna. Vaskát is ide rakhattam volna. Nagyon sok lapot ide rakhattam volna. Tyrant-et ide rakhattam. Főleg azt, ugye? Bármilyen zöld erős lapot ugye megcsinál, csak ugye az a fontos, hogy ez kell egy temető szinergia, igen. Ami meg ugye meghatározza a deckednek a jellegét, és abba kell fekete is, mert csak önmagában zöldből nem lesz tele rakosgatva a temetőd. Na, szóval... Hát ott vannak a Muldrotának a színei. Az amúgy is ilyen gréves téma, amúgy is olyan spicy lap volt mindig is. Majd valaki megalkotja, mondjuk én. Menjünk tovább. Na, hát a nagy kukac. 10x16x16.
kombók indestructible. Én erre azt írtam föl, hogy lehet nagyobb elpusztíthatatlan kukacod, mint bárki másnak. Feri, neked erről mi a véleményed, erről a kártyáról? Én nem szeretem a 10 manás ilyen dolgokat. Kérdés, hogy mennyi removal effect lesz most, mert az indestructible Shadow Wreckage benn marad egy csomó ilyen enchantment fehérben, ami ezt így megoldja szépen. Viszont nem trempülös cserébe, ami nem álltan egy ilyen hatalmas nagy kukacnak, hogy trempülös. Majd legyen. Azt mondja a Saproni token, hogy blokk, ugye? Így van. Akkor utána azt mondod, hogy jöhetsz. Na szóval ennyit erről a lapról. Oké. Jöhet a Karul Harpooner 2x3x2, tök jó statjai vannak, és egyébként Reach, Ender Growth, úristen, ezt mondd el te, mert én ezt nem vagyok hajlandó. Jó, nem is kell végigolvasni, az a lényeg, hogy ez az annak a lapnak a tipikus példája, ami ez a multifunkcionális, és úgy van kitalálva, hogy rossz ne legyen neked sehogy se, de hogy ha kilakod 2x3x2 Reach-nek, akkor egy ilyen normális kettes drop, elég normális, mert hogyha így hármakat tudsz vele gyorsan ütögetni. És akkor van egy ilyen mélyes képessége, aminál nagyon fontos, hogy ezt a fájtolást, ezt you may have to do, tehát hogy nem kötelező, és le tudsz vele szedni. Tehát van benne egy ilyen plummet, egy ilyen semi-plummet beépített képesség, hogy egy flyert le tudsz vele szedni. Cool. És ugye ez már alapvetően hármat mindenképpen sebez, ha még egy picit rásegít az undergrowth képesség, akkor meg gyakorlatilag egy bármekkora flyert így lekap a pályáról, hogyha éppen arra van szükség. Így tök jó kis lap szerintem. Jaj. Egyébként tényleg, tehát egy 2-3-2-es így, és légy agresszív kellően, jó, igen. Következő kártya, hát a 4x6x6. 4x6x6 hexproof, nem kasztolhatsz non-creature spelleket, 2-ért elveszíti az összes ability-ét a null height ferox, bárki kifizetheti, akár még az ellenfeled is, és ha egy spell vagy ability, amit az ellenfeled irányít, azt mondja, hogy el kell dobni ezt a kártyát, akkor ez inkább kiugrik a battlefieldre. Nem értem, hogy miért írtad fel ezt a kártyát. Jó, hát jó kis lap lesz ez, szerintem. Aztán majd lehet, hogy nem, de nem hiszem, hogy ez ne lenne játszható. Hát, én az a helyzet, hogy a Hexproof-ot most miután kiadták, de a Hexproof képesség az egy ilyen szerintem figyelendő tényező lehet most, mert egyrészt kiadtak M19-be egy földet, úgy csöndben, ami elvesz Hexproof képességet. Most azt, hogy én az Ákossal nemzeti előtt azon brainstormoltam már, hogy most a körül játszani a Detentions Tovert azért, mert én Hexproof deckkel fogok játszani, az most egy másik lapra tartozik, de az lényeg, hogy ez is egy baromi erős Hexproofos lény, Én mertem játszani lóval is Type 2, meg mernek mások is játszani a monokrimben. Az is egy nagyon erős Hexproofos lény. Van Karnis Tyrant még mindig. Úgyhogy szerintem ilyen deck várható. Ilyen midrange deck. Hát figyelj, most a legrosszabb esetben az van ráírva, hogy lerakod a 4x6x6 Hexproofot, az ellenfelednek 2-vel többe kerül leszedni. Jó, igen, de amúgy önmagában az, hogy semmi más nem nézünk, hogy 4x6x6, és úgy semmi nem lenne rájva, mert attribútum szerint is erős lenne. Hát nincs hátránya alapján. Aztán a minimum ugye 4 manája szedi le az ellenfél, mert 1 manája nem szedi le semmivel, kivéve az UC petkádoddal, a csillagok ágyállása esetén. De akkor is 3-ba fog kerülni. Na most ez a negyedik képesség az meg most tárgykettőn talán nem tudom, hogy most mennyire lesz releváns. És így a Plains, most a Lilian of the Veil az nem annyira játszik tárgykettőn egyelőre. Mármint. Viszont modernen meg láttam egy-két emberkét, aki előtt ott prezentálni ilyen Loxodon Smiter-eket. Hát volt a Loxodon Smiter, igen. Tehát hogy ott azért
nem hiszem, hogy feltűnik. Majd amikor az, szóval lesz a, az lesz a... bomba, a Concerted Bomba, Limiteden is az, mehetünk tovább. De figyelj, majd amikor előveszik modernen a GV Good Staff-ot, beleraknak 4 ilyet, meg 4 Loxodon Smiter-t, leül az ellenfeled ellenet kártyázni, elkasztol egy Goblin Roar-t, ő kirak egy izét, egy holóvan, te egy ilyet, meg 2 Loxodon Smiter-t, akkor majd így megy a pislákolás, hogy kinek nagyobb az a bizonyos dolga. Ugye? Ugye? Benne van. Na, benne lehet. Pause for Reflection. 3 ér, instant, combo, kos, prevent all combat damage. Köd. Van 8 köd. Ne is beszéljünk róla többet. Akit érdekel, az majd ezt följegyzi a kis fizetébe, akit nem, az nem. Van megint 8 köd. Köd. Majd lesz valami. Na, hát és itt a Pet Collector, amit mind a ketten felírtunk, egy ér 1/1, amikor egy olyan lény meghal, amit te irányítasz, és meghal, ha annak a lénynek nagyobb volt az ereje, mint a Pelt Collectornak, akkor kap egy +1/+1 jelzőt a Pelt Collector, és egyébként, hogyha 3 vagy több +1/+1 jelző van rajta, akkor trample-ös ez a lény. Hogyha jól emlékszem, erre te is azt írtad, hogy mit gondolsz. Tehát, hogy egy ilyen kérdést tettél felfelém, hogy mit gondolok. Én is ugyanezt akartam egyébként fölét föltenni. Ez egy ilyen, nem tudom hova tenni ezt a lapot. Hát erről gondolkodjunk hangosan, de talán nagyon sokáig, ugye kirakod egyér 1/1, jó, hát nem, ne. Ez tipikus az alap, hogy az elején jó felhúzni a kezdőkezetbe, és akkor kirakni, mert ez a 8. körben nem annyira. Ez egyik. A másik, hogy ha viszont kirakod első körbe, utána a második körbe mondjuk kiraksz egy bármilyen 2-es droppot, vagy jó esetben egy 6-2-es droppot, akkor már is fog kapni egy jelzőt, mert... Hát vagy ahogy említetted, az ilyen sekautos deckbe, talán még bele is mehet, ugye van sekaut, vagyis hát lehet, talán ez is lehet egy engine-ben. Hát igen. Szóval az a lényeg, hogy ilyen 3x3, 4x4-re ez elég könnyen fölhízik szerintem, az miatt, mert hogy a játékba jövögető lények azok általában így fölhúzzák így erre a szintre, aztán utána onnan már nehezebben megy följebb. Tehát akkor igazából erre a lapra egy iszonyatnak kérdőjelet tudunk rárakni, semmi mást. Igen. Ez egy ilyen tipikusan, az olyan érdekes ez a lap, de nem tudjuk eldönteni, hogy jó vagy rossz. Hát ugye ez a vörös elementárnak a zöld verziója. A best card ever elementárodnak. Igen, de az egy sokkal jobb lap, mert ott... Jó, tehát, oké, ott, csak hogy ez... Nincs feltétel, tehát csak kasztolni kell a spellt. Igen, de ott csak kasztolni kell a spellt, tehát hogy ezt így... Lássuk be, hogy ez bármikor megtörténik. Tehát leraksz egy Goblin Instigator-t, meg mellé egy droppot, az 3x3, és elmegy ütni. Boldogan. Runaway Steamkin. Ezt így zárójelesen. Szóval ez egy ilyen kérdőjel, de nálam inkább a rossz felé hajlik, nálad? Marad középen? nekem talán inkább a jó felé, de... Oké. Okay. Na, Sprouton Greenie-val 3 ér szorszeri kombókos. Igen, egyébként pont azért, mert az előző kiadásban is említetted a Choose One-os lapokat. Tehát ez 3 ér kombókos. Choose One, vagy kapsz egy 2x2-es zöld-fehér Elf Knight Creature Token Vigilance-szel, vagy Destroy Target Artifactor Enchantment. Miért fontos ez a lap, amit egyébként limiteden mindegben is játszanék? Az azért, mert enchantmentet is tud ölni. Tehát, hogy így vannak olyan enchantmentek a limited formátumon, amiket egyébként nem oldasz meg main deckből, viszont ez legrosszabb esetben tud rakni egy 2x2-es Elf Knight-ot, akár egy manáért is. Tehát, hogy egy manáért token gyártani, az nem rossz dolog, vagy egy manáért enchantmentet írtani, vagy artifaktot. Ez mindenféleképpen egy olyan csúzván kárd, aminek a mindkét képessége jó. Igen, értem, hogy én csak azért nem akartam ezt betenni, mert hogy ne beszéljünk az összes lapról, nagyon sok lapról, de ugye az a lényeg, hogy az összes olyan kártya, ami opciókat ad, tehát ezáltal flexibilisebb, de hát ezáltal a felhasználhatósága nagyobb, azok általában jó lapok, és itt igaz, amit elmondtál, hogy bármi, sok mindent csinál. Egyik se olyan nagyon erős dolog, de
ez, hogy választhatsz, ez mindig jó. Mindig, Jó. mindig használható. Minden elhangzott a kertjen. Irányra mozdítja a lapot. És az, hogy Minden konvókos, elhangzott. az egy dolog, de... Hát ezt a kedvenced, ezt miattad raktam Hát, be. De kaptam pénzetén több ilyen, egy ilyen utár. Pont ezért. Mi a véleményed az egyért 0/3-as defenderekről, kedves Nagy Ferenc, a draft első fordulójában ilyen laptól kikapó ember. Hány limited deckedbe raktál bele ilyen lapot, és miért nem rakjuk bele az ilyen lapot a limited deckekbe? Lehet, hogy ma most belerakom, mert majd a defenderes lényekkel fogok játszani, és hogyha föl tudom őket áldozni, és lapot tudok húzni, akkor ez jó lesz nekem, de nem biztos, hogy így lesz. Jó. Viszont nem, egyszerűen jó, hát ezt gondolom. Jó, ez csak egy ilyen inside joke volt. Lehetünk is. Jönnek az össze-vissza színes lapok, forman a cycle, minden egyes guild kapott egy 4 manás lapot, mindkét színből 2 kötött, és melyik ami rossz, egyik sem, egész konkrétan. Ezt csak ezért emeltük ki, rövide zárva, hogy mind az összes ezek közül a 4 kötött manás lapok közül így erős, pont. Tehát hogy nincs olyan, amit ki lehet emelni. Olvashatok előket, mindegyik jó dolgot csinál. Vagy közel jó dolgot. Talán még az izzet az, amelyik a legrosszabb. De ne várját, egybe húzza egy lapot. Igen, van? Igen, igen, igen. 4 ér, valamennyi per 4 flying draw card. Na jó, de mindegyik jó. Ez a legrosszabb, de ez se rossz. Tehát, hogy így valahogy így lehet ezt lefordítani. Ennyit ezekről, és hogyha már egy az össze-vissza színes lapoknál voltunk, és guildeknél, akkor jöhetnek a guild mage-ek. Ugyanez igaz. Ugyanez elmondható. Mind az 5 erős. Vagy személyerős, de úgy játszol majd velük a kis guide-odban. Haborossal, akármelyikkel játszol, vagy akár többet. Guide-nél csak azok megint csak ezek a Ravnica ilyen emblematikus kártyák, mindig adnak ki egy ilyen cycle-t belőlük, valamelyik erősebb, valamelyik kevésbé erős, de általában kettő képessége van mindegyik ilyen guide-nél, egy a két színéből, és majd ezeket szépen ki lehet optimalizálni, hogy éppen melyiket, mikor, milyen formában használod. Mit tudom, és nézem itt a boros, teppen adott target creature, tepper. Hát ezek a tipikus potenciális manaszinkerek, ugye? Tehát, hogy ez aztán van a manaszinke, van amelyik manaszinke, van ami csak jó, szóval, ja. Ennyi. Ezeket azért csomagba kezeljük, egyesével nem annyira, de így érdekes. És akkor menjünk tovább a kártyához. Várjál, ez úgy nézett ki, hogy fölkeltem. Tehát amikor az Assassin's Trophy meg lett spoilerezve, fölkeltem az ágyból, néztem, hogy van egy csomó üzenetem Redditen, ment ilyen értesítés, megnéztem, hogy mi az, megnéztem ezt a lapot, visszafeküdtem aludni, fölkeltem, még mindig ott volt ez a kártya, és így mondom, ez mi az Atya Úr Isten. Jó, hát... Mesélj róla valamit, kérlek! Ez jó eséllyel lesz a legerősebb lap a kiadásban. Mindenki már szerintem megnyalta mind a 10 körmét, már előre, úgy eltettől a laptól, mert nagyon, nagyon delicious tűnik. Nekünk is volt ilyen sztori, hogy egyszer csak az Elkos így bekomitelte a topikunkba, hogy hát ez a csúnya szavakat most így mellőzöm, de hogy ez mégis mi. Meg hogy ez miért kellett. Jó, tehát aki még... Ez majd mindenhol játszható lesz, és egyébként ugye belegondolsz, akkor modellen is játszható, belegondolsz Legacy-n is játszható. Mindenhol. Mert hogy Legacy-n pláne persze ez a book színű, de persze tényleg Legacy-t nem követek annyira, de annyira azért talán igen, hogy belekukkantgattam most így egy Legacy-ba is közelmúltban. Legacy-n azért erősebb még mindig az Abrupt Decay, meg Can't Be Countered. Jó, igen, de azt állítottam, hogy a playability-e az nem... Nem. Tehát, playable, tehát hogy még ott is, tehát mindenképpen, hogy akárhol, igen, mindenhol. Igen. Tehát, hogy... Jó, tehát aki nem tudná, és egy olyan kő alatt lakott, ami bele volt csomagolva egy zacskóba, és az konkrétan be volt betonozva, ez alap annyit csinál, hogy destroy target permanent on opponent controls, és pont, tehát ami mögötte van, az irreleváns, ez ennyi van ráírva, a mögötte lévő szöveg tök mindegy. Igen, instant. Két mana. Jó, na,
Nem, szóval ne ragózzuk túl, ez... Ez talán túlzottan is erős lap a sokak szerint, de biztos voltok, hogy menjen a kövi, már most fölment a power levelünk, aztán utána megkapjuk az Aureliet, ugye? A 4 mana 2/5-ös flyingos mentoros lényt, és beginning of combatba választhatunk egy lényt, ami a kör végig kap +2/+0 trampled, ha piros, egyébként meg vigilance-et, hogyha fehér. Értelemszerűen, hogyha vörös is, meg fehér is, akkor mind a kettőt megkapja, választhatjuk saját magát is. Ennyi, nem tudom. Valami hozzáfűzni. Ha azt állítja ez a kártya, hogy up to one target, kicsi kontrollt választasz, és az mondjuk éppen önmaga is lehet, hogy ezt mondtad. Így van. Ugye ő egy 4/5 Flying Vigilance Mentor. Trample még mellé, tehát ez még jó, egy ilyen kis gratis. Jó, oké. Okay. Ami 4 ér azért, lássuk be, hogy jó. Plusz a mentor képessége azáltal, hogy 4/5-ös, azáltal használhatóvá válik jó eséllyel, úgyhogy ez egy elég szolid mítik. Elég limited bomba, tehát limiteden játékot tud nyerni ez a kártya, mert semmi nem fogja megblokkolni. És... Hát a limited bomba, és a 4 mana sem túl sok, de hát nem, hogy... Nem. Hogy így ezzel a támadó attribútummal, hogy 4/5 Flying Vigilance, köszi, az constructed szintet is bőven megüti. Igen. Szerintem, tehát hogy az... Benne lehet. Van most jobb 4 drop, de bármi megtörténhet bármikor, ugye? Tehát, hogy ezt... Na, de akkor menjünk a... Na, nem tudom kimondani ennek a lapnak a nevét. Winmore, ez a Winmore kártya. Ez, tehát hogyha valaki nem hallott még a Winmore-ról, akkor olvass el ezt a lapot, és ez az. 6-ér, sorcery, gyógyulsz X-et, húzol X-et, és az X annyi, ahány lényet irányítasz, ezen kívül kapsz plusz egy jelzőket azokra a lényekre. Tehát hát, erre a lapra nagyon sok minden rá van írva, ami nagyon jó, de nem 6-ért. Tehát, hogy így ez a lap akkor éri meg, hogyha van legalább 6 lényed, de amikor 6 lényed van, akkor már nem érdekel se az életed, se a lapelőny, se a plusz egy jelző, hanem nyerni akarsz, főleg ezekben a színekben. Annyit azért tompítanék, hogy akkor éri meg mondjuk, ha már van mondjuk egy zöld-fehér pakliban, ha mondjuk van 3 lényed, akkor is jó szerintem. De ugye a Winmore miatt mondtad ezt, gondolom, vagy kicsit túltoltad, de az a lényeg, hogy ha van sok lényed, akkor tényleg az van, hogy van 6 lényed, akkor mi nem nyelsz valójában, vagy az ellenfélnek is van. Jó, lehet, hogy beáll a board, és neked van 6 lényed, meg az ellenfélnek is van, és ezt így felhúzod, akkor good luck, akkor te húzol 6-ot, gyógyult 6-ot, és utána nyelsz. Viszont sok esetben meg nincs erre szükség, nem biztos, hogy van erre szükséged, hogy ez így ott legyen, mert drága a clunky spell igazából. Ennyi. De egyébként viszont mondom, de egy zöld fejedek, hogyha van 3 lényed, bármilyen lényed, és húzol 3 lapot, meg gyógyulsz, meg kicsit kapnak egy kis puszt, már akkor is. Én akkor is kijátszanám. Jó. Esélye glóriára. 3 ér, boros színekbe, instant, lényeid indestructible-ök, kapsz egy kört, és hogyha annak a körnek a végén nem nyersz, akkor elveszítetted a játékot. Nem tudom, hogy te ezt fölírtad, vagy nem emlékszem rá. Nem, én nem szeretem ezeket a típusú kártyákat, időnként kiadnak egy ilyet, és talán rémlik, hogy mint hogyha valamelyik Ravnikában lett volna egy másik ilyen már korábban, igen, de volt nem valami hasonló, igen. Nem emlékszem rá. Nem és szerintem az előző ciklusban volt, de minden egyszer, mikor látsz ilyeneket konstruktíten, ezt a típusú lapot, hogy valamit csinál, aztán utána, hogyha nem, tehát nem, utána meg elveszted a játékot. Szóval ez egy ilyet nem látunk soha konstruktíton. Én csak amiatt tudnám ide sorolni, hogy láthat játékot. A Monkedben is volt, de az enturnolt. Tehát, hogy az ott enturnolt is. De ott nem kapta ezt a kört. De az se volt jellemző. De volt ilyen, igen, és pont, hogy nem volt túlzott a jellemző. Viszont amit itt ki tudok emelni,
Amit ki tudok emelni az, hogy creatures you control indestructible, és kapsz még egy kört. Tehát, hogy így elnyomod a köröd végén, vagy kombatba, indestructible az összes lényed, még tudsz kasztolgatni, meg van egy köröd pakolgatni, és akkor utána se el tudsz menni. Tehát tulajdonképpen nem annyira rossz, mint amennyinek kinéz. Én szerintem simán belefér egy ilyen no-brainer boros agróba 1-2. Én szerintem ez egy jó lap lesz egyébként. Most viccen kívül mondom. Jó, legyen igazad. Én nem szoktam hinni ezekben a lapokban. Na, Sharner Troll. Szerintem az lesz jó lap. Ez jó lap lesz? 3-4x4. Hát ez már jó. Trample, ez már jó. At the beginning of your upkeep, exile a creature card from your graveyard. If you do, put a +1/+1 counter on Sharner Troll, otherwise sacrifice it. 2-ért discard engine van benne, ugye, és kap egy +1/+1-es jelzőt. Na, szóval itt az van, ezt kirakod a második körben, így lendületből, vagy lenovárevből, és utána meg így, úgy vele, tudom én, utána használod a képességét, a másikra a trigger, tudod azt csinálni, utána dobsz neki a lapot, ugye a trigger reakciókép, utána kiigzállod, és akkor más 6x6 rempül. 6x6. Jó ez a kártya. És utána igazából ez a deck ez úgyis olyan lesz, hogy teli lesz lényekkel. Uh-huh. Meg van, hogy a Isten olyan kártyákkal, amik telepakolják a temetőt lényekkel. Uh-huh. Szóval, hogyha lesz ilyen Stitchel, Supplier-es, Type 2-s, Golgari téma, ami rakja ki a temetőbe a cuccot, na hát abba ez nagyon broken. De amúgy ez a 3-4 rempül, az is broken. Overgrown Tomb-bal haladjunk. Tehát, hogy fú, szerintem meg is jött a kedvem, hogy játszak ilyennel. Ha haladjunk vezérszumra, be is nyomtam a következő kártyát, Diffin Clarion, 3-ért, baros színekbe ismételten, Sorcery Choose One or Both lap, vagy 3-at lő minden lénybe, vagy a lényeid indestructible, de hogy is, lifelinket kapnak kör végéig, Choose One-os lap, mind a két képesség jó. Hát a konstruktív képessége az első mondat, mert így hogy van. Vannak ezek a jó öreg, mindenkiben 3-at lövünk spellek, ezek is ilyen visszatérő kártyák, most itt van megint nekünk egy ilyen, nem olyan, mint egy Anger of the Gods, de ahhoz hasonló. A másik képesség az meg inkább limitedre jó, de egyébként ezt limiteden is játszom az ilyen színű deckemben, mert ugye multifunkcionális, meg bizonyos szerintem ilyen sidelap lesz majd ilyen Jeskai Controlba, meg lehet, hogy main deckbe is játszom, majd megmondják, akik ilyennel akarnak. Majd megmondják, hogy megmondják. Lesz ilyen control deck, ami ilyen Jeskai színű lesz, vagy Mardu színű, vagy mit tudom én, ilyen, bármilyen színű. Bármilyen, akkor ez abba fog kelleni úgyis. Ez pontosan az a lap, ez a szokásos három malás vörös deal 3 damage to each creature. Minden egyes standard formátumon szokott lenni egy ilyen, ezt most megspékelték azzal, hogy ebben van fehér is, és van annak is egy funkciója, mert éppen boros guildbe tartozik. Így azok is szoktak látni play-t, valószínűleg ez is fog látni play-t, ha más nem sideboardba. Ja. Na, menjen a következő, én nekem ez a szerelmem, ez a kártya. Dimir Spybug, 2 mana, egy kék, egy fekete, flying. Ja, bocsánat, na várjál, elkezdem az elejétől a lapot. Dimir Spybug, 2-ért, 1/1 flying. Ez egy általános flying lény a formátumon, vagy nem tudom, tehát akármilyen kiegészítőben. Tehát van rajta egy flying képesség. Ezt egyébként kapott még egy olyat, hogy amikor szörvélelsz, akkor kap egy +1/+1 jelzőt, ez a csoda bogár. Tehát van rajta egy evasion, meg egy +1/+1 jelzősítés. És akkor erre azt mondja a Wizards, hogy akkor rakjunk rá még egy evasiont, ami menisz. Mikor fogod ezt a lényt megblokkolni? Soha. Soha az életbe. De értem, hogy ez is ugyanaz a duma, hogy tényleg igazad van, hogy kiemelhető, hogy ez egy ilyen limited, de elég erős. Én szerintem ez a lap szerintem egy constructed play-t is fog látni. Hát, hogyha ez egy nagyon erős kártya. Igen, ha lesz ilyen Fish Sky valami deck,
akkor igen. És van neki barátja is, az majd később jön ugye a lesz később vonás. A barátja is, de ahhoz egy ilyen deck típust össze kell rakni, ilyen flyer, nagyon milyen skyfish-teket. Lehet skyfish. Ilyen deck, tényleg lehet ilyen deck amúgy. Rosszabb Stormcrow. De hát a Stormcrow nem tudja megblokkolni. Hát csókolom, ez jobb, mint a Stormcrow. Csak mondom. Na, jöhet az Amarra, nem pedig Amarra, a Soul of the Accord 2/2/2, amikor teppelve lesz, csinál egy 1/1-es White Soldier tokent, ami lifelinkes. Ezt egy szóval zárjuk le, konvók. Konvók, igen. Következő a... Konvók. Goblin Electromancer, Instant a Sorcery Spell. Igen, ez a reprint, és mellé itt van a barátja, a Guttersnipe, ugye, standarden. UR Counter Burn, ezt mindig lehet hallani, nagyjából 10 éve egyébként, hogy UR Counter Burn, van ez a dolog, mindig lehet vele küszködni, és van mellé még egy ilyen kártya, és hogy Ionize 3, UR Counter Target Spell, Deal 2 Damage to that Spells Controller, ugye ez UR színekbe pompázó 3 manás Hard Counter. Mi a véleményed erről a kitről, vagy erről az UR Counter Burnről? Ugye? Igen, az UL Counterből az legit mondás szerintem, az Ionize is az, mert jó kis lap így ebbe a konstellációba. De itt visszatérnék a risk faktorra, mert az megint csak ugyanebbe a deckbe való. Hogy, igen. Hogy Counterből. És akkor... Shock, Lightning Strike, Ionize, risk faktor. Hát mindegyikből játszol egyet, és akkor meg vagyunk 30 nappal. Ezek a Crappy Goblinok, jó, nem Crappy, bocsánat, de a Goblin Automancer az nem az, de a másik az ugye az inkább, az meg, azt a package-et, amit most mondtál, az a két Goblint, azt inkább egy ilyen draft vagy szildekbe tudom elképzelni, hogy mondtasz ilyeneket, és akkor ezeket így belerakod, és utána meg így mindegyik így szinergizál, így van benne egy plusz szinergi, lősz, meg kevesebbe kerülnek, meg mit tudom én, tehát hogy jumpstart is olcsóbb lesz, jumpstart. Na, szóval, hogy ez inkább ilyen constructed felé mozog, a másik kettő, akár talán a Retromancer is, mert ugye az modernen is játszik, de a Guttersnipe az talán inkább a talán mondanám. Igen, ez a jegyezzük meg, hogy létezik ez a Counterbird. Igen. Tehát ez egy létező dolog, vannak mellé lapok. De majd az Ákos beírja mindjárt a chatbe, hogy nem fog Guttersnipe-a játszani soha. Vagy nem. Nyilván nem fog Guttersnipe-a játszani, de hogyha nagyon spicy akarsz lenni, akkor bele lehet pakolni mindent. Na, Izzoni az ezer szemű, a hatér, két kötött fekete, két kötött zöld, két szintelen, 2/3, iszonyat rossz statok. És van egy olyan képessége, hogy annyi lényt rak, annyi 1/1-es fekete, zöld insektet rak a Battlefieldre, ahány lény van a graveyardodban, ezen kívül kettőért, egy feketeért és egy zöldért áldozol egy lényt, gyógyulsz egy életet és húzol egy lapot. Mi az az első lap, amit rá tudsz mondani erre a lapra? Mondd ki! Ez az első lap? Ha, mondd ki, ami ezt a lapot összecsukja, tehát mint egy könyvet. Kukázza a kártya. Nem Lightning Strike. Nem tudom. Goblin Chain Whirler. Ott van. Igen, persze. Kirakod, kiszenvedett, 6 mana, kapok 4 tokent. Nagyon jó vagyok, és akkor egy Chain Whirler, forgatok 6-ot. Jó, ugye én ezt nem írtam fel ezt a lapot, de szerintem inkább Limiteden van. Limiteden viszont iszonyat blokken, és nyeri a játékot. Tehát, hogy Limiteden... Mert megtévesztő, hogy 4 kötött mana, de most ebben a blokkban ez kevésbé fog számítani. Végtelen mennyiségű guild 2/3, mondjuk berak egy 3 tokent, akkor úgy már úgy nagyjából kijöttünk, és hogyha untappelsz vele, akkor jó neked. Limited király. Limited közepes király, de... Azért a 6/2/3 az nem a 5/6/6 flying trend. Jó, de azért mitik, csókolom. Jó. Na jó van. Menjünk tovább a Night of Autumn-ra, 3-ért. Neked ez a kedvenc kártyád? Nem az. Minden csinál, valamit mindig. Jó kis csúzolós, grindy lap. Majdnem rákáromkodtam, amit mondtál egyébként, hogy eléggé... Na szóval egyébként igen, tehát 3-ért 2/1, amikor megérkezik a Battlefieldre, választhatsz. Három képessége van, amiközül választhatsz.
vagy kap 2++ egy jelzőt, vagy Destroy Target Artifactor Enchantment, vagy gyógyulsz 4-et, és egyébként Knight. Nem tudom, hogy ez mennyire lényeges, de talán az lehet. Szóval miért ez a kedvenc lapot, Feri? Mert én nagyon szeretem az ilyen opcionális kártyákat, mert hogyha az kell, hogy elpusztítsak valami dolgot, ami zavar, akkor azt csinálja, hogyha ütni kell, akkor azt csinálja, ha valami furakból kifolyólag gyógyulnom kell, mert olyan a témám, akkor azt csinálja. Tehát ezek a minél diverzebb egy lap, annál jobban. Tehát jó, az is kedvenc lapom, az túlzás volt nyilván, de én imádom az ilyen több funkciós kártyákat. Jó, de te erre izgultál fölém, meg a Runaways Team Keen-re. Tehát ezt valahogy akkor így mondjuk el. Jó. Valamit szeretnél még hozzáfűzni a lovakhoz? Nem. Nem. Menjük az instantra. A March of the Multitudes 3 ér, meg X-ér, ugye, kombókos egyébként, instant. Csinál X 1/1-es Wise Soldier Creature tokent lifelinkkel. Jó, hát ez ugyanaz a lap, mint ami kivéve azt, hogy ez kombókos, ami... X-es, X-es tokenhozás, Secure the Wastes, igen, néven futott, és ennyi, ez lifelinkeseket rak, meg ez konvókos, meg de ez mítik, de hát szóval túl sok szót nem érdemes, egy szolid lap, az is játszott volt bizonyos deckekben, hogyha az 1/1-es soldier-ek mítik használni, akkor valamire, akkor ezzel a lappal például elég gyorsan csinálsz, nem tudom hány darab angyal tokent, instant, kör végén. Hát ez ilyen spicy. De ez ilyen, hogy majd meglátjuk. De limited and broken. Tehát, hogy nem broken, de jó. Na mindegy. De jó. Igen. Nemonic Betrayal 3 ért sorcery, úristen, nagyon sok már szöveg van rajta. Már végig, mert az nagyon hosszú lesz. Végtelen spellkasztalás, az van ráírva. Erre írtam, nem, hogy hogy valami side-lapszerűség, ez is nem. Igen. Mythic Sidelap, hát igen, mert szerintem arra gondoltak, hogy lehet, hogy meg kell majd oldani ezeket a temetődekeket valahogy, és akkor Type-2-n is akár. De hát nyilván más Eternal formátumokon azért erős, könnyebben kasztolható megoldások vannak erre a graveyard témára. Majd amikor Legacy-n összekerül a két Ent játékos, ugye? És akkor majd ezt fogják pörgetni egymás ellen side után. Tehát az hát lesz majd a jó. Majd akkor. Egyébként így azt csinálja, hogy egy ilyen mini Ad Nauseam Tendrils, vagy nem is az. Tehát egy mini Past in Flames az ellenfeled graveyardjára, és kasztolhatsz onnan. Tehát, hogy egy ilyen nagyon bonyolult elmagyarázni, annyira nem is jó egyébként az ability, inkább érdekes, mint jó. Nem tudom, ezzel egyet értesz-e? Itt vagy-e még? Itt vagyok, igen. Jó, hát ez megint alap, hogy ezen el kéne mélyebben gondolkodni, hogy esetleg ez milyen random, ilyen kombó is dolgokat lehet ebből így kihozni. Jó, túl mélyen nem kell elgondolkodni, menjünk tovább, mit szólsz ezzel. Menjünk. Niv Mizzet. A 6 ér 6 kötött mana, nem lehet megkenterelni, flyingos, ha húzol egy lapot, akkor sebez bárhova egyet, és ha instantot vagy sorcery-t kasztolsz, akkor húzol egy lapot, 5/5-ös egyébként. Jól van, teljesen jó. Teljesen jó, ha untappelsz, akkor nyertél, ha nem, akkor pedig húztál egy lapot kb. Ez van ráírva. Valami ilyesmi, igen. Limited bomba. Limited bomba. Sort of. Valamilyen kis szaros 6-5-5-ös. Ez a jó kis Read the Bones. Ez a jó Read the Bones. Tehát, hogy így zseni ez a lap. Én nem tudom, én nagyon szeretem, amikor megláttam, így belezúgtam. A Read the Bones óta nem volt olyan lap, amit a fekete tudott használni, mint laphúzást. Rendes. Tehát, hogy így nem volt effektíve rendes laphúzás, amit a fekete tudott használni. Ez se igazából a fekete kapja, hanem ugye a Dimir. Viszont nagyon nagy valószínűséggel nem fogsz mono black decket játszani, viszont most megkapja feketéből és kékből azt a laphúzást, ez a szín, amit szeretne. Tehát, hogy ez egy zseniális. Nézel két lapot, el tudod dönteni, ki tudod vágni a graveyardba, húzol kettőt. Nagyon jó kis lapelőny.
nem tudom, szeretnének meg hozzáfűzni valamit, mert ugye te ezt nem írtad föl. Mehetünk. Na hát itt van. Rall. Izzet Viceroy. 5 ér 5. Igen. Ez a, szerintem, a, szerintem itt a Teferivel érdemes összevetni, mert 5 mana ez is. Egyel több lojaltival jön, de közel nem olyan jó szerintem, mint a Teferi. Mások szerint sem valószínűleg. Úgyhogy itt az a kérdés, hogy ezt mennyire tudja kiszorítani. Szerintem sem ennyire. Nem. Tehát, hogy itt jó, tehát plusz egyre megnézed a főső két lapodat, az Late egyiket offend. A kezedbe veszed. Micsoda? Azt hiszem, hogy Slate Offended csinál. Igen. De nem, ez egyik a grave-be megy, ugye? De egy ilyen graveyard-os Late Offended csinál, igen. Igen, minusz 3-ra lő annyi célpot lénybe, ahány instantod és sorcerit van az exile-ba és a graveyard-odba. Tehát ez talán sokat lő, talán nem. Minusz 8-ra nyilván megnyered a játékot. Jó, de az most mindegy. Az lényeg, hogy a minuszos képessége összevetve a Teferi-vel egy gyenge képesség, igen. Mert a Teferi az fixen csinálja, ez meg így vagy csinál valamit, vagy nem, de még az sem biztos. Ráadásul az, de mindegy, nem is érdemes ragózni. Nem rossz kártya ez, hogy önmagában persze, de van egy erősebb kártya most ennél, ami ugyanennyibe kerül. Amit inkább akarsz játszani mindig, minden körülmények között lesz. Menjünk akkor a Swift Blade Vindicator-re. 2 ért baros színekben, Devil Strike, Vigilance, Trample 1/1. Ez az alap, amit mentorozni akarok. Igen, ezt mindig mentorozni akarod. Igen. Ezt mindig mentorozni akarod, és nagyon jó. Én megnéztem ezt a lapot, és először, amikor elnéztem, most mi ez a fos. Aztán megnéztem az összes többi lapot a kiadásban, és rájöttem, hogy hát ez annyira nem is rossz. Nagyon szépen meg lehet pluszolgatni. Van boros pluszolás, 1+2+2 például. Igen, úgyhogy ez egy... Ez egy olyan limited bomba lehet, sőt, meg standard-e nem tudom elképzelni igazából, de ez egy jó. Metagame-től majd függ. Ez egy elég szolid lap lesz. Hogyha már egy borosnál tartunk, akkor mehet Tajik, a Legion's Edge. Mit csinál ez a kártya, Feri? Sok annyi minden van ráírva. Na, szóval a lényeg az, hogy 3-3/2 haste mentor, az úgy jól indul. A másik képessége is hasznos lehet, mert ezt őt le kell szedni, hát ez még kicsit ilyen magára vonza a lövéseket, mert amíg ő kint van, akkor az úgy, mit tudom én, tehát egy mirrorban, vagy egy vörös alapú deckel, az így problémákat okoz. Az a first strike, az meg hasznos tud lenni. Trade-elősetnél, igen, oké. Okay. Ez egy ilyen decent lap, én szerintem. Négy dolog rá van írva. Négy dolog rá van, és egyik se rossz. És egyik se rossz, úgyhogy nem nagyon akarom én ezt lehúzni, ezt a lapot. Most figyelj, kirakod a Swiftblade Vindicator-t második körbe, lerakod harmadik körbe Tajikot, elmész ütni egy 2/2 double strike-os Vigilance-es trample-os lénnyel, meg ezzel a csodával. A másik lényt le se tudod lőni, ugye? Mert ugye azt csinálja, hogy a Tajik, hogy preventál minden non-combat sebzést, és így akkor elmenti ütni. Tehát, hogy... Úgyhogy ha lesz boros deck, akkor ez a két lap valószínűleg meghatározó elemei lesznek standarden, ha ez összejön. Igen. Menjünk tovább. Hát a Nightwing Spectre újra kiadva. Üdvözlünk újra körünkben. Vagy hát ahhoz hasonló, de... Ahhoz hasonló, igen. Na itt az a kérdés, amit a kis bogárnál föltettünk, hogy ilyen flyer deck lesz-e. Mert hogy van most, ugye hát Nemzetin is bebizonyosodott, hogy hát kék flyerekkel játszani az nyerő taktika lehet. Ugyebár. 0/3-as defenderekkel is jó játszani, én azt hallottam. De várj, de a kék deck az tényleg volt ilyen, meg volt ilyen. Tudom, mert, láttam. Az nem ugyanaz. Na de a lényeg az, hogy ez egy teljesen jó lap önmagában, és limiteden biztos, hogy akarsz vele játszani, és fogsz is. Constructeden viszont a Nightwing Spectre-t azt megsegítette a téma. Ugye a Devotion. Azelőtt Crap Rare volt, ugye?
Tehát úgy, az az azért volt, azért vagy. Volt ennyire, illetve az, hogy per 3-as, az nem tudom, akkoriban pont számított-e valamit, de még volt, nem volt Lightning Strike a formátumon, sőt, sőt a War Leader Helix is volt a formátumon, ami 4-et lőtt. Jó, de minden, már... minden volt akkor is, de az a lényeg, hogy, hogy itt, itt az a, ez a kártya ez a Devotion miatt volt benne, mind a feketében, mind pedig a kékben elsődlegesen, mert azt viszont nagyon erőteljesen megtámogatta. És plusz mellé még önmagában, amit csinál, az is jó. Itt ennél a lapnál, itt nincs most ez a Devotion, ugye egy kisebb a toughness, ami talán nem releváns most itt nekünk annyira, és a képesség az ugyanúgy jó, szóval... Én azért óvatosabban bánnék így a constructed. Azért lévő. Lehet azért lehet az, hogy a Night Vale Spectre nem lesz egy crap rare ugyanúgy, mint a Thief of Sanity. Mármint, hogy a Thief of Sanity nem lesz ugyanúgy crap rare az elején, mint a Night Vale Spectre, még hogyha nem is lesz hozzá téma, mivel itt akármilyen színű manából tudod kasztolni azt a spellt. Tehát, hogy a Night Vale Spectre-nél meg volt ugye szabva, hogyha te ki-exiloltál egy három kötött vöröses lapot, akkor te soha az életben nem kasztoltad ki azokból a színekből. Viszont a Thief of Sanity-nél meg ki fogod kasztolni. Tehát ez az, ami erős jó. lehet benne. Ez az egyetlen jó. egy dolog. Igen. Szóval nem tudom, egyébként valóban lesz-e, rá, lesz-e olyan midrange deck, ami ki tudja használni ezt a lassú tempózást? Ez lesz a nagy kérdés. Megint csak ugyanaz, hogy ilyen Hypnotic Spectre, de tényleg csak ez a Night Vale Spectre volt ez, amire emlékszem, hogy ezt stabilan, fixen játszották mindig. Talán én megkockáztatom azt is, hogy még nem tudom, hogy akkor volt ilyen Esper Control, vagy ilyen valamilyen Control deck, de még talán még abba is. Nem, erre már Hát... Szóval bizonyos pakik ellen ez nagyon jó, amik nem olcsó removalokkal nem annyira játszanak, viszont van, ami ellen meg nem annyira erős, ami egy manából lelővi, vagy nem tudom, két manából. Igen. Hát menjünk tovább, mit szólsz hozzá. Menjünk tovább, igen. 1000 éves vihar. Hat ér storm. Ezt csak azért raktam bele, hogyha valakinek van kedve hatmanás enchantmentekkel erőlködni és utána stormolni, akkor az most már nyugodtan megteheti standarden is. Van mellé Canterburn kit, rá lehet rampolni a Steam Awakennel. Móka és kacagás lesz, hogyha ez kint lesz a Battlefielden. Főleg egy riskkel. Vagy milyen risk volt az? Azzal, igen. Tehát, hogy egy, csak ennyi. Na, de itt van a Trostani Discordant 5 ér. Mi ez? Szeleznya színekben. 1/4, minden lényed, minden Oder lényed +1/+1 kap. Egyébként, amikor leérkezik a Battlefieldre, akkor csinálja ezt a 2-ért, vagy nem, ezt a 2 1/1-es Soldier Creature tokent lifelinkkel, és az end stepbe each player gain control of all creatures they own. Na, hát erről csak annyit mondjunk, hogy limiteden biztos, hogy erős lap, mert túl sok ilyen, el kell csak olvasni. A harmadik képességén gondolkoztam, de szerintem annak később lesz jelentősége. Nem szokott teljesen blankbe ráírva lenni egy ilyen fura képessége lapra, ez nagyon kevés lap tudja a Magicben, időnként kiadnak egy-egy ilyet, ami az elkontrollált kártyákat visszaveszi automatikusan. Úgyhogy ez majd szerintem egy későbbi, valamelyik későbbi Type 2-es kiadásban lesz ennek jelentősége. Amúgy pedig inkább limited lap, mint constructed, mert azért még ha bejön a két token, ami kettő per, hát bár nem tudom, de ide Regal Karakal mit csinált, berakott 5 ér 3/3, meg hozott két darab 1/1-es, ami 2/2-es izé tokent, ez 5 ér 1/4, ami ugyanúgy hoz két darab 1/1-es tokent, amiket meghízla. Van egy irreveláns, jelenleg irreveláns képessége, ha minden igaz. Hát meg van ráírva a Hymnus, tehát hogy egy... meglátjuk. Limiteden jó, constructeden nem tudom. Ja, hát igen, mert meg a... Jó, hát igen, ennyi. Ennyi. Szép volt. Na, Enderim Lich, 5 ér 4/3, amikor húznál egyet, inkább megnézed a felső hármat,
Egyet a kezedbe veszel, a többit pedig behajítod a graveyardba. Ezen felül 4 életért Indestructible-t kap és eltepeled, tehát jobb, mint egy Regeneration Shield. Írtad, hogy nézzek utána, hogy ez valami izéje. Na hát, szóval igen, az első mondat az szerintem baromi erős dolog. Igen, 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 csinálsz egy pondert minden körben, hát, fázis. Igen. És ugye zöld-fekete, de hát a temetőben pakolás az mindig előnyös lesz ennek a... Mert az szerintem valami broken erős képesség kell legyen az ő témájában. Azt, hogy nem lehet csak úgy leszedni, az meg úgy mellé egy jó dolog. Igen. A Pay for Life az egy picit sok, de ez abba a deckben lesz szerintem nagyon erős, amit mondtam, hogy ha én ez a trollos ilyen temetőbe rakom az aha, dolgok, aha. Össze lesz állítva, hogy mik azok, amik ezzel nagyon kombósak. Tehát, hogy felső három labból kiválasztasz egyet, igen. És nagyon fontos, azt, hogy... Azt felhúzod a többit, meg berakod a temetőbe, ami nem kell. Fú, szerintem ez jó képesség. Bocsánat, tehát, meg egy annyitanék hozzá, hogy if you would draw a card, nem a draw steppedre, nem csak körönként card, egyszer, igen, hanem hogy... így, ha húzol egy lapot, akkor már megtörténik, mint a dredge-nél, ugye? Igen. Szóval, ja. Menjünk? Ja, hát majd kíváncsi leszek el alapra nagyon. Ez egyik ilyen, nagyon kíváncsi leszek rá. Ezt a izének szokták hívni, sleepernek, ugye? Vagy hogy? Ez sleepernek hát, számít? Hát fölébredt már, Fölébredt, azt mondod? Mert szerintem az a troll az, ami 3-4 per 4 rendkül alapjáraton. És utána meg majd még hízogat is, az szerintem... Az... Meglátjuk. Egyébként látok benne potenciál, és egyébként zombi, tehát hogy így... Jó, de az most... igen, meg elf is. Egy ilyen kis additional spice, meg elf is. Ja. Közben jönnek a chaten, hogy nem tud blokkolni a Spectre, ez most kicsit ilyen visszamenős. Aha. Szóval nem tud blokkolni a Spectre, nem tudjuk, hogy mit és miért. Hát nem tud blokkolni, az mert előző... a kettes. Meg mindig eltepelet, hogy támadjon. A Spectre csak addig tudja, ameddig a lény kint van, és csak a sajátját. A Thief viszont halála után is, ez nagyon nagy különbség a manán felül is. Ezt nem tudom értelmezni, bocsánat. Hát, hogyha visszamegyünk, akkor tudjuk szerintem, mert is sejtem, hogy mire gondolnak. Az igen, de a Spectre-nél azt hiszem az van, hogy amíg ő kint van, hát arra gondolnak, hogy a you may play cards exile night vale Spectre. Ami azt jelenti, hogy amíg a játékban van, addig ezeket a kártyákat ki tudod játszani az exile-ból, ha jól sejtem. Viszont hát ennél jó, de itt meg az van, hogy... Ennél meg az van, hogy ezeket kirakod az exile-ba, vagy egyiket kiválasztod, ugye a háromba kirakod az exile-ba, a többit a temetőbe, és amíg ezek exile-ba maradnak, addig te bármikor ezeket kijátszhatod. Szerintem erre gondolnak. Tehát ez különbség. Ezzel egyszer kigzáltod azt a lapot, akkor az onnantól kezdve neked onnantól kezdve megvan a lehetőség, hogy bármikor az exile-ból kijátszad. A Night Vale Spectre-nél meg rá van írva a kártyáról, hogy you may play cards exiled with Night Vale Spectre. Nem, szóval szerintem nem ugyanúgy a megfogalmazva, és ez két különböző dolog. Oké. Okay. Erre gondoltam. Na, a Thief hiába hal meg, még kijátszhatod a lapot. A Spectre, igen? Ha meghal, akkor már nem tudod kijátszani, amit exile-ol. Oké. Okay. Én ezt próbáltam is elvagyogni. Oké. Tehát tulajdonképpen gontizik ez a lap. Oké. Igen. Oké. Ugyanez, mint a Gonti, tovább. Igen, megérkezett ugyanez, mint a Gonti. Bocsánat, még közben volt egy olyan, hogy Trostani inkább Highlander. Minden lapra lehet mondani, hogy Highlander, ne viccelj már. Tehát ami vagy jó, vagy szar, vagy közepes, az mind Highlanderbe jó. A Lich tökéletes, ezen kappa van a végén. Ugyanaz, mint a Gonti. Mehetünk tovább. Unmoored Ego. 3 Dimir színekbe, choose a card, search library, ez a szokásos extraction effect, megint van. Mindig. Szerintem erre több szót
Most megint mindig, igen. Mindig kell lennie. Ez a lényeg, hogy most egy bármilyen kár német mondhatsz. Nem hát kell non artifactet mondani, meg mit tudom én, nem kell mondani. Non-land, meg izé. Non-landet. Choose a card name. Várjál, search target opponent's graveyard, hand and library for up to. Exactly. De várjál, hallod? A choose a card name, az lehet swamp is. Mert minden lehetne. Seems like. Nincs rájuk, hogy other than basic land. Most elolvastam még egyszer. Na várjál már. De viszont rá van írva, hogy maximum négyet választhatsz ki. Hát akkor lehet. Tehát akkor mehet a basic land. Lehet, ilyen, nem is tudom, volt-e Magic történetében ilyen, hogy itt basic landet is meg tudsz rá nevezni. Hello, szia, mit hételtél? Hát basic landet. Tehát, hogy egy... Nem, de csak érdekesség, hogy bármilyen card name-et mondhatsz. Tök érdekes. Hát meg jó, modernen ugye majd ott a izék ellen érdekes lehet, az olyan lapokra, vagy olyan deckek ellen, mint például a Valakut, meg a Tron, ahol így ki tudsz venni, konkrétan az engine-t kiveszel, ugye kiveszel. Igen, de ezek eddig, jó, a Surgical az más téma, tudom, de... Igen, de... voltak a lapok, amik ezt csinálták volna, de ez a három mana szószeri, ez modernen szerintem olyan lassú. Jó, hát... Most... Na jó, mindegy, de hogy mondom, hogy ennek az a furcsasága, hogy ez a choose a card name. Nem non-land card. Közben átnyomtam egy vraska, a Golgari királynője, 4-4 loyalty, lapot húz, megvédi magát, csinál egy emblemet, amit sose fogsz megcsinálni, mert csak lapot fogsz lehúzni, meg megvédeni saját magát. Jó, hát, jó ez a Planeswalker? Ez is az a solid Planeswalker. Nekem ez egyébként jobban tetszik, mint arról egy kicsit. Mert a második képesség az univerzálisabb, az egy Abrupt Decay gyakorlatilag. Uh-huh. Úgy lightosan, így Type 2-n, hogy olyanunk is legyen a Assassin's Trophy mellé. Vagy hát még Assassin's Trophy-t csinál, vagy nem, izét csinál, nem, Abrupt Decay-t csinál. Uh-huh. Na és az, hogy tudsz vele lapot is húzni, egy ilyen zöld-fekete Planeswalker-ra, az most már manapság teljesen természetes, hogy ilyen zöld, meg bármilyen színű Planeswalker lapokat húzgálnak, nem csak a kékek. Hát itt van, most továbbra is ez van, hogy jó, zöld-feketében várható, hogy kéne legyen lényed. Persze. De lehet földet is áldozni neki, meg bármilyen mást. Hát another permanent, tehát ez nagyon így fontos. Ha elfladolsz, mint egy kutya, akkor itt szépen feltudázgatni a dolgokat és lapot. És gyógyulsz is egyet. Gyógyulsz, hát figyelj. Abban se kedvé. Főz most akarít. Szóval ez egy teljesen jó kis cucc szerintem. Na menjünk akkor tovább, és megérkezünk a split cardokhoz. Ugye itt nem mindegyiket írtuk föl megint, mert nem, szerintem, nem. Jól látom, én kettőt írtam neked ezek közül, amikről beszélni akartam, te meg hozzatettél még egy párat. Na hát figyelj, összesen öt van felírva, várjál, te melyiket írtad föl? Fölírtam a státuszt, mert hogy a Goblin Chainwheeler-rel csinál egy kis mini kombót. Meg hogy a másik fele is egész erős effektet végre. Putrefi. Mondjuk. Putrefy with extra. Majdnem, hogy az is beszélt bármilyen kártyát igazán. Igen. Akkor a másik dolog, amiről akartam beszélni, az új Revelation, az Explosion. Counterből említjük meg. Nem a Counterből, nem az, hogy húzol X lapot, meg lősz X-et. Hát, inkább. Tehát, hogy a Sphinx's Revelation-hez képest azt jelenti, hogy húzol X-et, gyógyulsz X-et. Hát és ez annyiban különbözik, hogy ez egy manával több. Uh-huh. Na, ez a másik fontos dolog, és akkor a boros kártyáról beszéltünk. Én gondolkoztam majd, hogy ezt akkor még azt is említem neked, de ez ilyen jó kis ilyen univerzális kombat, hogy ha pluszolni kell, akkor az úgy nagyon fasza, úgy egy manáért +2/+2. Hát, és hogyha azért már nem kell, akkor meg lelövöd vele az ellenfelet, vagy bármi. Lightning Helix. Ja, tehát, hogy csak kicsit drágában. Volides Helixnak. Igen. Én amit még hoztam, az a Conniv, illetve a Concact. A Connivnek a képessége ez a Gain Control of Target Creature Power to War lesz, ez igazából ez ilyen haszontalan. Viszont az 5 manás reanimate az egy... Tehát úgy néz ki, hogy 5 mana, Surveil 3 és Reanimate. Ez nem egy rossz dolog UB színekben. Illetve amit hoztam még, az az Invert.
invert és invent, ahol meg tudod switchelni a power-ét és a toughness-ét két lénynek, targetnek, és ez bármelyik lény lehet, tehát nem muszáj a sajátodat. Ez egy iszonyat combat trick egyébként, ez egy nagyon broken. Ez igen, olyan brutál combat trick, ez egyér ezt így. Egyér és két lénynek, tehát hogy így két lénynek, igen, de nagyon, ilyen, nagyon erős. Illetve hát kereshetünk instantot és sorcery-t hatért instantba. Annyira nem erős, de én igazából ezt az invert miatt hoztam elsősorban. Mert ez egy iszonyat erős combat trick, mind limited, és hogyha lesz ilyen blitz deck, vagy nem tudom, ilyen tényleg ilyen agyabeteg deck, akkor ez belemehet simán Constructed-be, és ez az invert. Ugye worst case keresel egy instantot vagy sorcery-t. Igen. Viszont amit elveszel a Connie-ből, azt a Trostani meg visszaveszi cserébe. Hát azt visszaveszi a Trostani, de hamarabb fogok Connie-t, vagy igen. Értem a konnekciót. De Highlander deckben van akkor is, visszaveszi meg, hogyha draft deckben van akkor is. Hát bárhonnan visszaveszi. Még a Bind, meg a mappádból is visszaveszi. Igen. Na és akkor hát elérkeztünk a szintelen dolgokhoz, ezek a lokettek, amikkel belekezdünk. Mindegyik kiért kapott egy lokettet. Mert ezek így jók, pont. Ezek jók. Ad manát és manaszinkre húzol két lapot. Zseni, teljesen jó. Tök jó. Jobbak, mint amik valaha ki voltak adva. Igen. Menjünk tovább az artefaktokhoz. Chamber Sentry. Ezt te úgy írtad fel ezt a lapot, hogy a domain-es cucc. Igen, igen, de itt erről azért nem akartam annyira sokat. Én igazából nekem azt tűnt fel, hogy megint egy artefakt, ami x és 0/0, és ezek általában valahogy mindig valami lesz ezekkel, tudod? De hogy Walking Ballista, akkor a kártya, a Topter rakó artifact, most nem teszem, van neve, de... Hangerback Walker. Hangerback Walker, igen, igen. Most, hogy ez nem tűnik olyannak szintén, hogy azokkal vetekedjen így power levelben, de megint ez a X-ér 0/0, ez lehet csak 1x. Hát meg egyébként most itt ezt az 5 szint összeküszködni, végtelen sok duel lendel, egyáltalán nem lehetetlen. Tehát, hogy bármikor. Igazából. Igen, de ez is egy ilyen endless kártya, most ilyen grindy kártya, de hát, hogy jó, az, kirakom majd a 3 plusz splash színű, nem tudom, ilyen deckemből, 4x4/4, azt akkor leszedegetem volna a jelzőket, akkor lelövöldözök vele valamit, aztán elfárad, aztán visszaveszem a kezemben majd jó, valahogy megoldom. Azt biztosan... Játszom ilyen szignetekkel, vagy ezekkel, amit előbb mutattunk, hogy jó, olyannal is játszom majd, az is ad kétféle színű manát. Szóval... Rosszabb, ez a lap rosszabb, mint azok, mint a Hangerback Walker, mint a Walking Ballista. Rosszabb, igen. Rosszabb, sokkal. Igen. De függetlenül ez a X-es Spicy. Spicy shit. Na, menjünk tovább. Chromatic Lantern Reprint. Na, ilyen játszhatunk akár, és akkor már is jó ez a X-es. Akkor végtelen szerelőszintre. Akkor 5x5, lő 5-5, aztán ezt végtelen szerel játszom. Jaja. Na, nekem ez a szívszerelmem ez a lap. De miért? Mert egyér lejön, és négyér megold egy lényt. Tök jó ez a kártya. Ennyi. Limiteden megkapjátok, bármilyen deckbe belefér, menjen. Jó, igen. Annyit azért akartam ezt kivenni, mert végül is tényleg használható, de most színes a környezet. És most kevésbé számít, hogy te szinten ki tudod játszani, mert mindenféle színed lesz elvileg sok több. Ergo mondjuk egy, mit tudom én, egy dominária drafton, ez egy jobb tudsz lenne, mert artifact is, meg hogy szintelen manáért itt lelő valami lényt éppen. De egy lesz. De itt én ezt kevésbé érzem annyira jó. Erősnek, de hogy hát nem veszünk össze nyilván. Glaive of the Guild Pact. Ezt szintén én hoztam. Plusz egy plusz nullát kap a lény, ahány gétet irányítasz, Vigilance meg Menace-t. Ez egy kettes artifact, kettő manába kerülő artifact, és három mana equipelni. Miért hoztam? Azért, mert valószínűleg lesznek
gétjeid a deckedben, és azokat ki is szeretnéd rakni, és ez két géttől már így bőven megéri. És hogyha rárakod egy 1/1-es flyingos akármire, az végig fogja neked vinni a játékot, hogy bármilyen lére rárakod, ez a játékot végigviszi. Ez egy nagyon erős artifact equipment egyébként. Szeretném ehhez hozzáfűzni, hogy ez jó az alap. Nem fogok ellent mondani. Akkor mehetünk tovább? Mehetünk, csak én nem akartam erről túl sokat beszélni. Jó, én is csak ennyit. Na, és hát ugye említettük itt a guildgéteket. Itt vannak. Itt vannak, és mindegyikből kettő kép van, csak most azok ide nem kerültek föl. Itt ennek csak annyi az érdekessége, hogy mint ahogy korábban is már tapasztaltátok, kétféle ártyuk van, továbbra is kétféle ártyuk van, csak most egy kiadáson belül valami jobból. Ennyi. Jó lesz. Ugye, mint hogy azt hiszem, hogy igen, de nem is tudom már, hogy volt, a Dragon's Maze-be jöttek ki az újabb szájkülös. Igen, mert a Dragon's Maze-ben nem voltak basic landek, csak guild gate-ek egyébként. Jaj, valami ilyesmi volt a történet. Szóval ennyi. Nagyon sok színstabilizás lesz limiteden is. Tehát ebből a szempontból tök jó. És akkor menjünk a kövire, ugye? Az utolsó lapra? Azt hát hiszem, azok sok lendek lesznek. Sok land! Végre 1500 forintért tudunk venni sok landet, kijön, hogy be kék van, mert ez 2000 forint lesz. Ez egy pont. Na szóval az artworkről tudunk főként beszélni. Most én nekem egy héten rájuk pillantottam. Van, amelyik tetszik, van, amelyik kevésbé. Mi az a Tesla torony, bazd meg? Tehát, hogy, bocsánat, már bocsánat, de az micsoda? Tehát hogy nézel ki, József? Ennyit tudok megkérdezni. Hát igen, ez itt nem egy Island Mountain annyira, itt ez a Steam Vance-en levő artwork, de lehet, hogy ettől speciális. Mondjuk igazából ezek ilyen városi képek itt ezeken a kártyákon. Mindig, de hát, hogy... Vagy ilyen város közeli, vagy nem mindegyik olyanna. Hát most azon kívül, hogy vannak, valamit szeretnél meg beszélni a sok rendekről, amik 10 éve meghatározzák a Magicnek azt a formátumát, amit, ahol éppen bent vannak. Annyit mondatot mondjunk, hogy az, hogy első kör, tudom én, Temple Garden Tap, utána pedig második körben mellé raksz egy San Petal Grove-ot, így mint egy ilyen szavannát, az tök jó lesz. Mindenkinek jó lesz egy ilyen kis lehetőség, hogy Type 2-n ilyenek történjenek, hogy kiraksz egy Steam Vance-et, és akkor mellé raksz egy ilyen Glacial Fortress-t, Zavier Tundra-t. És akkor egy kicsit ez tök jó érzés lesz, én szerintem. Többet nem szeretnék mondani ezekről. Kicsit magadhoz nyúlsz, meglapogatod a válladat, hogy nagyon ügyes voltam, és kikapsz. De volt ilyen régebben is ilyen, azt hiszem voltak ezek így egybe, így már korábban is. Voltak. Csak régen, nem tudom. Valami volt. Valami volt, igen. Na, hát akkor így egy... Hát nem akarom elmondani, mennyi idő volt ez, de megkérdezted, hogy így kérdések, kommentek, valaki esetleg szeretne-e valamiről kérdezni. Feri, te összeállítottam-e fejben decket egyébként, hogyha már így itt tartunk a kérdéseknél? Mint a múltkor ugye a 10 manás Apexre, Omniscience, meg itt mi csinált. Ja nem, az még abban nem lett semmi. Hát én lehet, hogy majd ezt a Hexproof-os midrange-t fogom tovább gondolni, hogy hogyan lehet kirakni ilyen kártyákat, amik nehezen megoldhatóak. Hát, elforgatod a földeket, zöld valami színekben. Hát most már lehet rompolni. Szerintem a goblindek biztos, hogy most már annyi túl van hozzá, hogy játszható lesz. De igazából majd ez a Ravnica téma, ez akkor lesz teljes, amikor meg lesz a másik fele is a dolognak, és akkor ezek jobban ki fognak derülni, hogy melyik az, ami majd össze lehet. Lesznek ezek a két-háromszínű deckek, és akkor az úgy. Akkor lesz a... Közben érkezett kérdés, kettő is. Ugyanattal a szemeitől. Első, mit gondoltak, milyen irányba fog elmenni a Control? Jeskai per Esper per valami. Feri, szerinted? Hát inkább az első. Uh-huh. Legalábbis én most a saját véleményet mondom. Most ebben a pillanatában, hogy van Izzet Tribe és nincs Azorius Tribe,
és nincs ugye a Godless se, tehát az Orzó Tribe se, így most én inkább a Jeskai-t felé mondanám, mert van boros meg izzet. És azok vannak is lapok, amik ugye a kék lapokkal, a mondó kék lapokkal kiegészülve össze lehet rakni ilyeneket. Én inkább azt mondanám, hogy ha nagyon muszáj választani, hogy melyik irányba fog elmenni, akkor Jeskai, de szerintem megmarad az elején az UV-nál. Szerintem. Nem tudom. Tehát, hogy így... Mi az, amit bele akarsz rakni jelenleg vörösből? Ami ilyen must have. Van cleansing novált az előző kiekből. Hát figyelj, fontos, hogy van ez a counter, ami kék-vörös counter, ha nagyon akarsz bele játszani. Van egy planeswalker, amit bele lehet rakni pluszba, ebbe a Jeskai colorba, ugye a Teferi mellé. Három manás countered ugyanúgy van monokékből is, ugye? De van monokékből is három manás countered, és ami fontos, hogy nincs fatal pushod viszont. Igen. Ez játszottak azért az Esper Control-ban, én úgy emlékszem. Igen, közben még itt az Ákos beleért, hogy Grixis is opció. Valóban. Hát most erre mit mondja, Grixis is opció, persze. Az is, persze, hogy az, igen. Jó, illetve... Mert hogy megint a dim... Igen, szóval azok a kontrollok, az a kontroll, amiben két ráj már megvan, azok opciósak, és amiben meg nem igazán van, meg az meg nem jön, nem annyira, de hát hogy így, ez a Grixis meg a Jeskai, amik tényleg, amik... És illetve még egy kérdés, hogy lesz-e relevanciája az Opt-nak a továbbiakban? Tehát Opt-nak, mint kártyának? Annak volt? Azt játszották? Hát az Opt, az szerintem a modern metagame-et forgatta föl inkább. Aha. Egyrészt a Terminusos téma miatt, másrészt meg az instant, tehát másrészt meg a Storm deckbe is belekerült egy ilyen deck manipulációs kártya, és akkor most már van összesen 16 megint, ugye a Toadscar, az Opt, a Serum Vision, meg a Slate of Hand. És arról nem is beszélve, hogy ezek mellett kiben ugye bandó van, tehát, hogy megint 16 darab, egy kék manás izé van, tojás van ezekbe a deckekbe. Hogy én a Type 2-n... Hát én a Type 2-n nem annyira érzem, hogy ott meg ott nagyon nem meghatározó lenne. Ott kevésbé lesz az én szerintem. Én szerintem azzal, hogy ha valóban átfölmegyünk három színekre, tehát három színű control deckek lesznek, mert most az Optot nagyon másban nem tudom elképzelni, mint ilyen control-szerű deckekbe. Hogyha tényleg fölmegyünk három színre, akkor talán abból a szempontból lehet relevanciája, hogy sok lendet raksz, nem feltétlenül akarod állva hozni, de hát nem, egyáltalán nem, mert akkor meg az Opt-nál vannak sokkal jobb lapok, amiket inkább beraksz, és inkább sérülsz rá, hogy kikasztold a második körbe, hogyha nagyon muszáj. Ott van például az Anticipate, ami T2 is egy sokkal jobb lap, mint az Opt. Ja, hát az mindig beszokott kerülni, hogyha nincs, tehát hogy nincs más, akkor az... Igen. Mindig jó. Úgyhogy, hát nem tudom, szerintem az Opt az eddig sem volt jó formában, és most még rosszabb lesz. Nem hiszem, hogy játszani fogják, de hát ugye mi nem azért kapjuk a fizetésünket, hogy deckeket teszteljünk. Ez ilyen saját vélemény. Ja. Vagy nem tudom, tehát hogy nem azért kapom 8 órá a fizetésemet, hogy magic-ezzek, sajnos. De megtehetitek ezt a subscribe-ba. De még ez változhat. Még minden változhat, persze. Megalakítom a Channel Ice Bolt, és csak magyar cikkek lesznek rajta, és csak ezt fogom csinálni. Nem. Ez nem egy valid opció. De szóval az Opt az nem. Nem. Nem hiszem. Grixis is opció, igen, az megvolt. Hát akkor viszont nem tudom, hogyha senki többet harmadszor, akkor így egy 3 óra után, vagy hát lassan 3 óra utánra én ezt be is rekeszteném, ezt a kis előadást. Tehát jött a troll kérdés, az Opt sosem volt opció, tehát hogy opt-ció, haha. Jó volt, köszönjük. Köszönjük szépen.
gondolom nem lehetett kihagyni. Jó. Szóval ennyi volt. Köszi Feri, hogy eljöttél, mint állandó szakértő. Most már harmadjára, úgyhogy tényleg állandó szakértővé fogsz előlépni. Aztán megmozdítottam az egeremet, úgyhogy össze-vissza ment a kép. Úgyhogy akkor köszönjük szépen a lehetőséget, aztán további szép napot, sok sikert a prilízeken, amik a hétvégén kezdődnek, ugye? Ja, jövünk vissza majd a következő blokkal is. Majd, ú, de jó legyen. Lesz, jó lesz. Ja. Mert nehogy közben kitaláljunk valami mellékes kontentet, amit le lehet még gyártani. Nehogy. Na, sziasztok, szép estét! Sziasztok, hello!